Pavana Radha Tirunam Pavana Sivin Davandam Pavana Radha Tirunam Pavana Sivin Davandam. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Okay. Hare Krishna, everybody. Ők bennek, ugye? Welcome to a new Vraja-dhāma. And I was just conversing as to how we're going to photograph offering Srila Prabhupada this second volume of Vilāsa-kusumanjali. Looks skinny. So then I'll go, and then you can just chant in the meantime. Just chant something. Something. Oh. Hare Krishna, dear devotees. This is volume 2 of English version of Vilāsa-kusumanjali. And number 3 is it's all written, but it's yet to be produced, and the artwork
We're just starting. A harmadik kötet is meg van írva, de még ki kell majd, a művészeti munkák most zajlanak. And I'm working on the 4th volume. És a 4. köteten dolgozom. And then there's 8 volumes. És 8 kötet van. Although I figured there could be a 9th one. Bár lehetne egy 9. is. Just the artwork. Csak a képek. Just the artwork. Here's the hero of the book. Huh? Nőjél fejjel. And many lovely pictures. Nagyon szépek a képek. Yeah. So this book is the beginning of dressing Srimati Radharani. Ebben a könyvben kezdődik a Srimati Radharani öltöztetése. There's 2 books. Két könyv van erről. That's just about that. Csak erről szól. So that's how Raghunath Das Goswami wrote it. Így írta meg Raghunath Das. And if you really follow all of that, then you become a really qualified pujari. Hogyha mindazt követed, ami ott van, akkor igazán képesített pujari lesz belőle. So now these books are available, right, in whatever quantity, and then we're sending a whole bunch to the UK. Mindez a 3 könyv elérhető, és elküldünk az Egyesült Királyságba egy nagy adagot. Everybody else has to order them from SRS Books. Mindenki másnak az SRS könyvekről kell megrendelni a SRS Books feloldalat. Well, for those of you who see from the other picture, we have a whole temple room full of devotees here. Akik a másik nézetből látják, tele van a templom szoba. They're all in bliss because they've been on Padayatra. Pádajátrán vannak. It's good. And then I have another book which is for Hungarian devotees. És aztán van még egy könyv, ami magyar baktáknak van. And that is Samkalpa Kamudi. And that is all philosophy. So these are also available from Bhakti Devi. And that's books. Of course, they're also available in English. They have been for a long time. Or you're going to see a slowing down in the availability of Hungarian books. Because if you don't buy them, we're not printing them. So we're going to print volume 1 of this, right? But we're not printing volume 2. Just because there's not enough purchase to warrant printing. Now I'm just talking about Hungarian. So, please support these book
book distribution. Szóval kérlek támogassák ezt a könyvosztást. And believe it or not, it's what Srila Prabhupada wanted. Hiszitek vagy nem, Srila Prabhupada ezt akarta. Srila Prabhupada went to the ashram of one of his god brothers. Srila Prabhupada elment az egyik Isten testvérének az ashramjába. And they had a very nice time there, and it was nicely taken care of. És nagyon szépen gondoskodtak róla. And then as they were leaving near the gate, then they had a big book stall and also a small printing press. És ahogy mentek kifelé, ott volt egy nagy könyvesasztal és egy pici ilyen nyomdagép is. So when they had left, then one of the devotees commented that Srila Prabhupada, they're also printing books and distributing books. És ahogy hagyták el a helyet, akkor az egyik bakta hozzáfűzte, hogy Srila Prabhupada ők is nyomtatnak és osztanak könyveket. There were books of Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, Bhaktivinoda Thakur. Voltak ott könyvek Bhaktisiddhanta Saraswati Thakurtól, Bhaktivinoda Thakurtól. Azt a ventilátort el fogjuk indítani. And Prabhupada's answer was, yes, but where are their books? És Prabhupada azt válaszolta, hogy igen, de hol vannak az ő könyvei? In other words, he was talking about his god brother's books. Tehát az Isten testvérének a könyveiről beszélt. So it's our family business. Ez a családi üzletünk. And something that all devotees should do so that we can just really flood the world with transcendental literature. És egy olyan dolog, amit minden baktának csinálnia kéne, hogy el tudjuk ereszteni a világot transzcendentális irodalommal. And of course, Srila Prabhupada's books will always remain the law books and the most perfect literature. És persze Srila Prabhupada könyvei mindig a törvénykönyvek maradnak, és a legtökéletesebb irodalom. But that doesn't mean that other books are not wanting. De ez nem jelenti azt, hogy más könyvekre nincs szükség. Goswamis wrote books. Rupa Goswami wrote books. A Goswami írtak könyveket, Rupa Goswami írt könyveket. And then so many other also devotees wrote books. És olyan sok más bakta is írt könyveket. They're not like Rupa Goswami's books. Azok nem olyanok, mint Rupa Goswami könyvei. But still, they are literature glorifying Krishna. De mégis olyan irodalom, ami Krishnát dicsőíti. Okay, so these books are also, of course, in English. This has been available for a year, as well as Volume 1. Actually, I'll just explain one phenomenon about printing. 20 plus years back, then I wrote one book. And then we printed that book. And we translated it, and then we sold it. Now, over the period of those years, now we have how many books? With Vilāpa, that makes 20. I mean, with Nava-Vraja-Mahima. So now we have about 20 books. And in order to actually keep making these books available, it's not such an easy thing as when you just do one. You have to continually to print them, you have to sell them. And that's something that is actually this mass, the continual publication of other books also then
slows down the ability for us to produce these other books. A többi könyvnek a folyamatos nyomtatása elassítja az új könyveknek a nyomtatását. And the quantity that we publish these books in is why they're so expensive. És a mennyisége, amiben nyomtatjuk, az az oka annak, hogy annyira drágák. So Hungarian languages, there's not many Hungarians in the world. Nem sok magyar van a világon. But there's a lot of English-speaking people. De sok angolul beszélő Nem működik a mikrofonod. So we should be actually, if we print more of these, instead of 1,000, we print 5,000, then the prices really change drastically. Hogyha 1000 helyett 5000 ilyet nyomtatnánk, akkor az ár az drasztikusan változna. Tudjátok ott fent, hogy az ő mikrofonja nem működik? Nem működik az ő mikrofonja. Little technical problem. Yes, so if we were doing 5,000, 10,000, then both we would be able to finance the printing of other books, and at the same time we would be able to offer them at a lower price. Hogyha 5 vagy 10 000 könyvet nyomtatnánk, akkor a többi könyvet is tudnánk finanszírozni, és olcsóbban is tudnánk adni. Anything else? No. Okay, so if for all devotees, if you can help out. Szóval bakták, hogyha tudtok segíteni. Following Prabhupada's desire that we should also not just write the books, but sell them. Hogy kövessük Prabhupád vágyát, nyilvánvalóan ne csak, hogy megírjuk a könyveket, hanem el is adjuk őket. Which is of course not at the cost of us selling Srila Prabhupada's books. Persze nem annak az árán, hogy Srila Prabhupád könyveit áruljuk. That's our first priority. Az az elsődleges prioritásunk. But then we have also other priorities. És aztán vannak más prioritásaink is. Okay. One more thing before we start. Még egy dolog, mielőtt elkezdjük. And that is nija-seva. És ez a nija-seva. Usually I give my report on nija-seva. Általában beszámolok a nija-seváról. I have a good report since the last time I spoke. És jó beszámolóm van azóta, mióta utoljára beszéltem. Which was, I think, about a month ago in Budapest. Ami körülbelül egy hónapja volt Budapesten. And here are the following devotees who are starting nija-seva. Itt vannak a bakták, akik elkezdik a nija-sevát. Mantraṁ Devidasi, Krishna Lila and Charna Renu. They paid it off in one go. Malini Devidasi and Tot Gabi. And then we're starting from Bhakta Pramod. And Bhaktin Julia from the UK. So it was a good month. Who? Oh, Tamohar Prabhu from Germany, he also started. És akkor Tamohar Prabhu Németországból is. And Anuragi, you know that? Oh, okay. So, let's start 8 o'clock. 8 óra, akkor kezdjük. Om Jnana-timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Militam Jena Tasmai Shri Gurave Namaha
Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna. After the last class that I gave, a legutóbbi lecke után, which was a month ago, ami egy hónapja volt, mondtunk pranámot, go from giving class once a day to once a month. Ja, napi egy leckétől eljutottam az havi egy leckéig. I don't expect that to be, at least go back to doing it once a week. Vissza akarok térni, hogy legalább hetente egyszer tartsak. But we're still grappling with the issues of the body. De még mindig küzdünk a testi problémákkal. But a few devotees came up with questions about a certain verse that they had both heard and seen in the Guru-disciple course. Néhány bakta feltett kérdést egy bizonyos versről, amit hallottak is, és a tanítványi kurzuson is találkoztak vele. And they wanted to understand what this was about. És meg akarták érteni, hogy ez miről szól. I'd also heard that sort of concept. Én is hallottam erről a koncepcióról. Which is okay. Nem működik. Which is the concept of hiding your spiritual master. Ami az, hogy rejtsük el a lelki tanítómesterünket. And so I really studied the source of the verse and see how it was being applied. És tanulmányoztam, hogy miről szól ez a vers, és hogyan alkalmazzák. And some of the things seem to be a little extreme. És van néhány dolog, ami kicsit extrémnek tűnik. In terms of its application. Az alkalmazásával kapcsolatban. So then I decided to talk about that here. És úgy döntöttem, hogy beszélni fogok itt erről. It furthers the overall concept or the overall topic of speaking about the spiritual master. És ez továbbra is a lelki tanítómester témáját fejti ki. So this is the verse. And we can all chant it. Mindannyian elmondhatjuk. This is Sanatana Swami quotes this in the Hari-bhakti-vilāsa. Sanatana Swami a Hari-bhakti-vilāsban idézi. So it has a very authoritative source. Ami egy nagyon hiteles forrás. And but it's from a Sammohana tantra. Ez egy Sammohana tantrából származik. And it goes as follows. És így hangzik. Gopayed devatām iṣṭāṁ. Gopayed gurum ātmanaḥ. Gopayec nijaṁ mantraṁ. Gopayen nija-mālikām. Gopayed devatām iṣṭāṁ. Gopayed gurum ātmanaḥ. Not clear enough. Gopayec nijaṁ mantraṁ. Gopayen nija-mālikām. One should hide one's iṣṭa-deva. One should hide one's guru.
one should hide one's mantra, and one should hide one's japa-mālā. Az embernek el kell rejtenie az iṣṭa-deváját, el kell rejtenie a guruját, el kell rejtenie a mantráját, és el kell rejteni a japa-māláját. I'll repeat it again. One should hide one's iṣṭa-deva, one should hide one's guru, one should hide one's mantra, and one should hide one's japa-mālā. Az embernek el kell rejtenie az iṣṭa-deváját, el kell rejtenie a guruját, el kell rejteni a mantráját, és el kell rejteni a japa-māláját. Before I speak, I'm going to also show you some of the or a set of written comments. És ilyen leírt kommentárokat, vagy hozzáfűzéseket is fogok olvasni. Which promote this concept of hiding your guru. Amik ezt az elképzelést promotálják, hogy rejtsük el a gurunkat. There'll be a few times when I do sort of quite lengthy reading. Lesz néhány alkalom, amikor elég hosszasan olvasok. And but just stay with us, and the Hungarians will have to read for themselves. We're only reading aloud in English. Szóval tartsatok velünk, és a magyarok pedig olvassák saját maguknak, mert csak angolul olvassuk. So the following is found in a certain publication. Ezt egy bizonyos publikációban találhatjuk meg. So I'm reading now. Who is your guru? This is often the first question devotees ask each other upon being introduced. And yet, quoting Sanatana Goswami, the ISKCON Disciples Course teaches that as far as possible, one should keep the identity of one's guru a private matter. How does a newcomer resolve this bewildering contradiction? Why would it be said that one's guru should remain a secret? There are two reasons. A humble devotee does not proudly present himself as a disciple of any particular guru, for a mature devotee does not try to borrow prestige from an exalted mentor. Srila Prabhupada said that a bug may sit on a throne, but that does not make him a king. That's the first. Ez volt az első. And the second, a disciple should feel so unworthy that he keeps his guru's identity secret so as not to embarrass his guru for having accepted such an unqualified disciple. Okay, he's continuing now to write. Akkor így tovább folytatja az írást. To identify as a disciple, to identify as a disciple of a particular guru excessively and publicly can become a kind of upadhi, another external designation such as man, woman, black, white, old, or young. Short of keeping one's guru a total secret, if a devotee simply adopts a more modest attitude and respects the mood of a guru-neutral community, everyone feels comfortable and accepted. This is samadarshana in relation to gurus. And the last comment here, the community mood of samadarshana regarding gurus is vital and effective for building devotional communities in the West. Observant preachers minimize the importance of any individual guru and focus on the needs of young devotees to develop appreciation for Srila Prabhupada at such and such place. This approach has resulted in a community with disciples of 15 different gurus who live in a mood of harmony and cooperation.
such and such places students and staff appreciate their gurus in private meetings with God brothers and God sisters in public. They glorify Lord Krishna and Srila Prabhupada, which brings together all the devotees. Okay. So you've seen this. We'll come back to these again on an individual basis. Szóval most láttátok ezekhez majd vissza fogunk egyénileg térni. Let me start off with those comments of mine which support the specific mood of, oops, I forgot that one, sorry, which supports the, if I forget, then remind me if it's not there, which supports the idea that, yes, we need to protect Srila Prabhupada's exalted position. Először is azokkal a hozzáfűzéseimmel kezdenék, amik támogatják ezt a bizonyos hangulatot, hogy Srila Prabhupádot támogassuk, vagy őt. Just because of the effect of time. Csak az idő hatása miatt. Lord Krishna says, Evam parampara praptam imam rajarsyo vidu sakalini hamahata. He says, time is very great. Az Úr Krishna mondja, hogy az idő nagyon hatalmas. The effect of time is so powerful that even the parampara system that he sets up, even that breaks. Az idő olyan hatalmas, hogy még az a parampara láncolat, amit ő állít föl, az is megszakad. So we really need to do the best that we can to avoid such a situation. És meg kell tennünk minden tőlünk telhetőt, hogy elkerüljük az ilyen helyzeteket. Now, unfortunately, in the past, in ISKCON, we've had a history in which gurus, and now I speak about Diksha gurus, eclipse Srila Prabhupada's position, as may some of their disciples. Sajnos az ISKCON történelmében voltak olyan helyzetek, amikor az egyéni guruk elhomályosították Srila Prabhupád helyzetét a tanítványaik életében. And that's really unacceptable. És ez elfogadhatatlan. So we need to strike a balance, and this is quite a unique phenomenon. És ezért egy egyensúlyt kell megtalálnunk, és ez egy elég egyedi helyzet. Because there's very little history of gurus acting within an institution. Mert nagyon kevés történelmi példa van arra, hogy a guruk egy szervezetben működtek. Now, by that I mean many gurus over countless generations in the same institutional format. Ami alatt azt értjük, hogy sok guru generációkon keresztül ugyanabban az intézményi formában. So I take it that what you've seen here is really trying to strike a balance. És abban bízom, hogy amit itt láttok, az egy egyensúlyt próbál létrehozni. And I'm also all for a balance. És én is nagyon az egyensúly híve vagyok. Although, as you'll see, I don't believe that this is balancing anymore. This is like tipping in the opposite direction. Bár úgy gondolom, hogy amit itt olvastunk, az nem az egyensúly, hanem már az ellenkező oldal, így átesik a ló túloldalára. So how is it that we ensure that devotees recognize Prabhupada as the founder Acharya? Hogy tudjuk biztosítani, hogy a bakták elismerjék Prabhupádot, mint az alapító ácsárja? That they appreciate his mood in preaching, in presenting Krishna consciousness. Hogy értékeljék a hangulatát a prédikálásban és a Krishna tudat bemutatásában. For the next 10,000 years. Következő 10,000 évben. It's not easy. It's not the first time. I mean, you've heard about this before.
És ez nem könnyű, és már hallottatok erről korábban. And you're going to be hearing a lot more about it in the future. És még sokkal többet fogtok róla hallani a jövőben. So, when I also looked up in the Guru Disciple course, És akkor megnéztem a guru tanítvány kurzust is, which I only saw a long, long time ago when it was in the formulation still. Amit csak akkor láttam hosszú évekkel ezelőtt, amikor még a megalkotásának a fázisában volt. What is being said about this specific verse and this idea of hiding your guru? Amit mondanak erről a bizonyos versről, és erről, hogy elrejtsük a gurunkat, is relatively neutral. ez elég semleges. So I can say it's quite balanced. Úgy mondanám, hogy elég egyensúlyban van. But how those words that's in a document is being taught, that's another thing. De hogy azokat a szavakat, amik egy dokumentumban le van írva, hogy tanítják meg, az már egy másik dolog. And I think that what you've just read is an example of it being taught off balance. És úgy gondolom, hogy amit most olvastatok, az amikor már nem egyensúlyban van, ahogy tanítják. These 5 or 6 paragraphs really sort of take it way too far, and that also is a problem. És ez az 5-6 bekezdés, ez nagyon így tovább viszi ezt a dolgot, és ez is egy probléma. So in my earlier talk, I pointed out that just protecting Srila Prabhupada's position does not guarantee that ISKCON's going to sail on without any problem for the next 10,000 years. Ahogy már korábban kihangsúlyoztam, az, hogy Srila Prabhupád helyzetét megvédjük, az önmagában nem garantálja, hogy az ISKCON a következő 10,000 évben probléma nélkül fog haladni. We have other principles that we also need to be protecting. Vannak más elvek is, amiket meg kell védenünk. We've got a whole siddhanta to protect. Van egy egész siddhanta, amit meg kell védenünk. And for that, you need to know what the siddhanta is also. És ehhez igazából tudni kell a siddhantát. So we have to protect, for instance, the concept that our primary business is distributing Srila Prabhupada's books. Meg kell védenünk azt az elképzelést, vagy azt a felfogást, hogy a fő dolgunk a Srila Prabhupád könyveinek az osztása. That is not an opinion that's shared by everybody. Ez nem egy olyan vélemény, amit mindenki oszt. Not even by Srila Prabhupada's disciples. Még Srila Prabhupád tanítványai között sem. Some. Néhányan. So it's not that everybody in the world has got a set of Prabhupada's books in their home. Nem igaz, hogy tehát nincs úgy, hogy mindenki az egész világon az otthonában rendelkezik Srila Prabhupád könyveinek a szettjével. So there's a lot of things that our society needs to be protected, and one of them is you have to protect the position of the guru. Tehát sok dolog van, amit a társadalmunknak, vagy az intézményünknek meg kell védeni, és ez az egyik, az a gurunak a helyzete. Don't keep the guru in the right position. Ultimately, the disciples will deviate one way or another. Hogyha nem tartod megfelelő helyzetben a gurut, akkor végső soron a tanítványok egyik vagy másik irányba el fognak térni. And our movement is based on people, and if those people don't know how to work under spiritual authority, then there's no ISKCON. A mozgalmunk emberekből áll, és hogyha ezek az emberek nem tudják, hogy hogyan dolgozzanak lelki autoritás alatt, akkor nem lesz ISKCON. Unfortunately, there is a concerted effort by some devotees, which is not a secret, to minimize the role of the spiritual masters in general. És sajnos van egy koncentrált erőfeszítés bizonyos bakták részéről, hogy minimalizálják a lelki tanítómester szerepét.
Well, that's not a theory. I have first-hand experience on the GBC body and speaking with GBC members. Ez nem egy teória, tehát nem elmélet, hanem első kézből van tapasztalatom a GBC gyűléseken, és abból, hogy GBC tagokkal beszéltem. And you can look at courses online, on YouTube. És megnézhettek kurzusokat online a YouTube-on. Some of that is a reaction to how some gurus behave. Ennek egy része reakció arra, hogy bizonyos guruk viselkednek, vagy néhány guru viselkedik. And I don't say, as I mentioned earlier, I don't say that everyone is acting properly. És ahogy már korábban említettem, nem mondom azt, hogy mindenki megfelelően viselkedik. But decapitating all gurus just because of a few is not a good idea. De az, hogy néhány guru miatt az összeset így leírjuk, az nem egy jó ötlet. As far as the guru-disciple course, I've generally had very, very positive feedback from devotees. A guru tanítvány kurzussal kapcsolatban általánosságban nagyon pozitív visszajelzéseket kaptam a baktáktól. But I have had also some complaints from those who have taken the course and those who have given the course, particularly about this presentation. De volt néhány panasz is azoktól, akik elvégezték a kurzust, és azoktól is, akik tanítják a kurzust ezzel a témával kapcsolatban. So, as I mentioned before, in short, ahogy már korábban említettem, röviden, my approach has always been that to really elevate Srila Prabhupada, we should just do the things he told us to do. Tehát nekem az a meglátásom, hogy ahhoz, hogy felemeljük Srila Prabhupádot, igazából csak csináljuk azt, amit ő tanított nekünk, amit mondott nekünk. We should distribute more of his books, we should manifest Varnashram, we should open restaurants in every town and village. Ami az, hogy osszuk a könyveit, hozzuk létre a Varnashramot, minden faluban és városban nyissunk éttermeket. It's well documented what Srila Prabhupada wanted of us. De nagyon jól van dokumentálva, hogy mit akart tőlünk Srila Prabhupád. Do it, and everyone will recognize who Prabhupada is. De csináljátok meg, és mindenki el fogja ismerni, hogy ki Srila Prabhupád. What was that story? Who wrote me that story? Mi volt ez a történet? I'm just trying to figure out which of the Sankirtan devotees wrote me the story so I can remember the story. I can't. It was such a wonderful story. Volt egy nagyon csodálatos történet. It went something like this. Valahogy így volt. A devotee approaches a lady on the street. Egy bakta oda ment egy hölgyhöz az utcán. And first the lady sees the front of the Gita. És akkor, amikor meglátta a Gitának az elejét, and she's sort of turns away. Ugye, akkor úgy elfordult. But as the devotee is holding the book, he turns it around. De ahogy a bakta tartotta a könyvet, akkor így megfordította. There's a picture of Prabhupada. És ott volt Prabhupádnak a képe. And then she says, "That's him." És akkor mondja, hogy hát ez ő. And Sankirtan devotee says, "Why do you know him?" És akkor a bakta megkérdezte, hogy ismered? And then the lady takes the book out of his hand and looks closer at the cover. És akkor a hölgy elvette a könyvet a kezéből, és megnézte közelebbről a borítót. And she says, yes, I had a dream, and he came in my dream. Igen, álmodtam valamit, és benne volt az álmomban. And in my dream he came and he told me, you go buy this book. És álmomban jött, és azt mondta, hogy vedd meg ezt a könyvet.
She bought the book. So, yeah, these things happen with Prabhupada's books. There's no competition. És akkor megvette a könyvet. Ilyen dolgok történnek Prabhupád könyveivel, nincs verseny. And as I said, at least my conclusion is that to minimize or to undermine the Vaishnava tradition, then that will really be a problem for us. És ahogy mondtam, az a konklúzióm, hogy ha minimalizáljuk és aláássuk a Vaishnava tradíciót, az igazi probléma lesz számunkra. It's going on. És ez történik. It's happening. I've given one example, for instance, of, devotees, they bow down. És ez történik, mint például adtam ezt a példát, hogy a bakták leborulnak. Touch their heads to the ground. Odaérintik a fejüket a földhöz. They don't bother saying the pranam mantra. De nem bajlódnak azzal, hogy elmondják a pranám mantrát. But that's the good one. De ez egy jó. The other one is when, they're on a bicycle and they just like drive past and nod their head. Az rosszabb, amikor fönülnek a biciklin, és akkor anélkül, hogy leszállnának, csak így bólintanak egyet. Prabhupada had this term, the poison has entered. Srila Prabhupádnak volt ez a kifejezése, hogy meg lett mérgezve, vagy belépett a méreg. So, Prabhupada used to use this term to see the spiritual master as an ordinary person. Prabhupád használt ezt a kifejezést, hogy a lelki tanítómester közönséges halandóként kezelni. So that is a danger. Ez egy veszély. Why? Because he's Krishna's representative. Miért? Mert ő Krishna képviselője. Chaitanya Charitamrita starts by describing the position of the guru. A Chaitanya Charitamrita a guru helyzetének a leírásával kezdődik. Okay, back to just the translation of the verse. Szóval visszatérve a vers fordításához. And I'd like to first just examine the verse itself. Először is meg szeretném vizsgálni a verset. And show you the context that it's in. És meg szeretném mutatni a kontextust, amiben van. And then I'd like to go over these other statements that we've read. És aztán pedig átvesszük ezeket az állításokat, amiket olvastunk. Okay, so here's the verse again. One should hide one's iṣṭa-deva, one should hide one's guru, one should hide one's mantra, and one should hide one's japa-mālā. Nem kell fordítani, you can read. So here there's 4 restrictions that we see. Itt 4 korlátozás van, amit látunk. And it doesn't seem like our current practices in Krishna consciousness at all follow these 4 restrictions. És nem úgy tűnik, hogy a Krishna tudat jelenlegi gyakorlata követi mindezt a 4 korlátozást. Okay, but the interesting one is, there it is, gopayed devatām iṣṭāṁ. Például ez érdekes, ez a gopayed devatām iṣṭāṁ. Hide your deity. Rejtsd el a murtidat. Quick, close the curtains. Zárjátok be a függönyt. What does it mean? Mit jelent? There's no explanation. Nincs megmagyarázva. So, who's our deities? How does this relate to us? Ez hogyan vonatkozik ránk? Our iṣṭa is Chaitanya Mahaprabhu and Radha Krishna. Az iṣṭánk Chaitanya Mahaprabhu és Radha Krishna. So, what does it mean to hide them? Mit jelent az, hogy rejtsük el őket? We've got public altars. We've got 30,000 people coming here a year. Nyilvános oltáraink vannak, és 30 000 ember jön ide egy évben. That's same all over the world. És mindenhol ugyanez van szerte a világon. We've got hundreds of temples, and it's not just us. It's so many Gaudiya Vaishnavas and so many other Vaishnav traditions. Több száz templomunk van világszerte, és aztán nem csak mi vagyunk, hanem rengeteg más Gaudiya Vaishnava és más Vaishnava tradíciók. They're not hiding their deities. Nem rejtik el a murtiaikat. What to speak of things like Jagannath Festival. Nem is beszélve az olyan dolgokról, mint a Jagannath Fesztivál. So, how does this gopayed devatām iṣṭāṁ
match with Jagannath's festival that's been going on since who knows how long. Szóval hogyan lehet összeegyeztetni ezt a gopayed devatām iṣṭāṁot a Jagannath fesztivállal, ami már ki tudja mióta zajlik. And that we're obviously distributing books that are just glorifying our iṣṭa-devas and telling people who they are. És aztán osztjuk a könyveket, amik dicsőítik az iṣṭa-deváinkat, és elmondják az embereknek, hogy kik ők. So it's something that only makes somewhat sense if we're talking about what is actually your internal meditation in terms of, I don't know, what resident of Vrindavan are you following? Szóval ennek csak akkor van értelme valamennyire, hogyha a belső meditációnkról beszélünk, hogy mondjuk Vrindában melyik lakóját követed. But that's certainly not for the general class of devotees. That's for very advanced people. De ez nem a bakták általános tömegéről szól, hanem csak nagyon fejlett emberekről. Okay, so we skip the next one. We'll come back to this about the guru ātmanaḥ. Átugorjuk a következőt, visszatérünk ehhez a guru ātmanaḥhoz. Gopayec nijaṁ mantraṁ, so hide your mantra. Hogy rejtsd el a mantrát. Now we do that when devotees get second initiation, then they're told that this isn't something that you talk to others about. Ezt csináljuk, amikor a bakták második avatást kapnak, akkor mondjuk nekik, hogy erről ne beszéljetek másokkal. And tell them don't talk to just everybody about this. Ne beszéljetek úgy bárkivel erről. If you have questions, you talk to your spiritual master or your temple president. Hogyha kérdéseid vannak, akkor beszélj a lelki tanítómestereddel vagy a templom elnököddel. Although, for instance, in terms of our Gayatri mantras, I have, I don't know, a 600-page book that's just about what our mantras are about. De aztán ugye a Gayatri mantrákkal kapcsolatban nekem van egy 600 oldalas könyvem, ami csak arról szól, hogy ez miről szól. That's just because Prabhupada has put every mantra, every Gayatri mantra is in Prabhupada's books, written out, not only once, but several times. De csak azért, mert minden egyes Gayatri mantra nem csak egyszer, de többször is benne van Srila Prabhupád könyveiben. Some of them, several times. So there's Brahma Gayatri and Gora Gayatri and Kama Gayatri and Gopal mantra. They're all there. Mind ott vannak. And then we distribute the books. És aztán osztjuk a könyveket. It's a fact when you see how other mantras are presented in writing. It's like this very, very confusing riddle that you'd have to sit and try and figure out. Tehát, hogy a többi mantrát, hogy mutatják be írásban, akkor ez egy ilyen rejtvény, amit nagyon nehezen lehet megoldani. So as individuals, it seems like, yes, we're supposed to do this, but it's not just black and white. Institutionally, we don't do the same thing. Tehát egyénileg igen, ezt kell tennünk, de ugyanakkor nem fekete-fehér a dolog, intézményesen már nem csináljuk ezt. And then gopayen nija-mālikām, hide your japa-mālā. És aztán rejtsd el a japa-mālád. We do. We have a bead bag that we chant. Generally, at least when I was given a bead bag, they said it's to keep your beads from getting dirty. Igen, van egy dzsapazsákunk, amiben tartjuk, és amikor én kaptam a dzsapámat, akkor azt mondták, hogy azért van, hogy ne legyen koszos. So not really that I'm hiding it actually from somebody. Nem igazán amiatt, hogy elrejteném valaki elől. And how often when you're preaching do you show beads or devotees who have
I don't know, Nam Hatha groups, then you got your beads out and you're chanting together. És hányszor fordul elő, amikor prédikáltok mondjuk nija-mālikām csoportokban, hogy előveszitek a japátokat, és akkor együtt japáztok? I mean, we didn't hear these things from Prabhupada. Nem hallottuk ezeket a dolgokat Prabhupádtól. Prabhupada was just happy we were chanting Hare Krishna. Prabhupád csak örült, hogy énekeljük a Hare Krishnát. And he really minimized the rules and regulations. Igazán minimalizálta a szabályokat és előírásokat. So we don't exactly hide our beads either. Szóval a japánkat se igazán rejtegetjük. Okay, so three of these things really don't find much foothold in the way that we're functioning in Krishna consciousness today. Szóval ezek közül a dolgok közül 3 nincs igazán megalapozva ott, ahogy gyakoroljuk a Krishna tudatot manapság. Gopayed, gurum, ātmanaḥ. All right, now what about hide your guru? Akkor mi van azzal, hogy rejtsd el a gurudat? Okay, any question? Well, I asked for older devotees, and certainly my godbrothers, this is something that we never ever heard of before. Megkérdeztem idősebb baktákat, és főleg az Isten testvéreimet, és ez egy olyan dolog, amit soha nem hallottunk azelőtt. But I'll come to that later. De ide majd később jutok el. But based on the fact that these 1, 2, 3 really aren't applied nowadays, the implication will be that, well, then why should this one be? De mivel az első 3-at nem igazán alkalmazzuk manapság, akkor az arra utal, hogy miért kéne a 4-et. Or if we do, it's going to be in some kind of qualified form. Vagy ha alkalmazzuk, az valamiféle minősített formában történjen. These are just not things that have been emphasized to us in Krishna consciousness. Ezek olyan dolgok, amiket nem hangsúlyoztak nekünk a Krishna tudatban. They're not in Prabhupada's books. Nincsenek benne Prabhupád könyveiben. This verse does not appear in Prabhupada's books. Ez a vers nem jelenik meg Prabhupád könyveiben. In fact, it doesn't appear anywhere in the folio that I have, which has thousands of books. Igazából az egész fóliómban nem jelenik meg, abban pedig több ezer könyv van. With the exception of a few that I will explain to you. Néhány kivétellel, amit majd elmagyarázok. So it seems that somehow or another these things are, it's really questionable, this whole concept of hiding your guru. Tehát igazán megkérdőjelezhető ez az elképzelés, hogy rejtsük el a gurunkat. So this is just a quick look at the verse itself. Nézzük meg gyorsan a verset magát. Now I'd like to show you the context in which it's in. És most szeretném megmutatni a kontextust, amiben van. This Hari-bhakti-vilāsa is something that Chaitanya Mahaprabhu told Sanatana Goswami to write. Ezt a Hari-bhakti-vilāst Chaitanya Mahaprabhu mondta Sanatana Goswaminak, hogy írja meg. Now Gopal Bhatta Goswami had already compiled many of the verses that are being cited in this book. De Gopal Bhatta Goswami addigra már összeszedett egy csomó verset, amit idéz ez a könyv. And then Sanatana Goswami expanded on it and put it into a format that Chaitanya Mahaprabhu, you'll read in Chaitanya Charitamrita, he just lists all the things that should be in the book. És aztán Sanatana Goswami kifejtette, és egy olyan formátumba rendezte, amit ugye a Chaitanya Charitamritában lehet olvasni, hogy Chaitanya Mahaprabhu így listázza, hogy mik szerepeljenek a könyvben. And one of the things is accepting a spiritual master. És az egyik pont, hogy fogadjunk el egy lelki tanítómestert. And getting initiation. És fogadjunk el avatást. So that is where this verse comes up. És itt kerül elő ez a vers. So there are 104 requirements for taking initiation. Szóval 104 követelmény van, hogy avatást fogadjunk el.
And the verse that follows this, gives another 103 items. Tehát az ezt követő vers az még 103 dolgot sorol fel. So once again, Srila Prabhupada was quite happy if devotees were following 4 items, what to speak of 104. Újra Srila Prabhupada elég boldog volt, hogyha a bakták 4 pontot követtek ebből, nem pedig 104-et. But I'll just show you some, and these are not exclusive. I'll show you some of the other items that are included in this 104. És akkor most felsorolok néhányat, és vannak mások, de néhányat azok közül, amik a 104-ben benne vannak. Which shows that they're really not something that are practical for our life. És ez megmutatja, hogy ez igazából nem túl praktikus a mi életünkben. There's a whole list of foods that you should never eat. Van egy egész lista olyan ételekről, amit soha nem szabadna enni. Okra for one. Például okrát. Spinach. Spenótot. Now that's very interesting. Ez nagyon érdekes. Because Chaitanya Mahaprabhu's one of his favorite foods was spinach. Mert Chaitanya Mahaprabhu egyik kedvenc étele a spenót volt. Not only that, but there's one type of spinach called achyuta-shak, and he says if you eat this, you get love of God. És nem is csak erről van szó, hanem van egyfajta spenót, ez a csutasak, és azt mondta, hogy ha ezt eszed, akkor megkapod az Isten iránti szeretetet. But here he says don't eat spinach. De itt azt mondja, ne egyél spenótot. So is it relevant to us or not? Ez releváns számunkra, vagy nem? Then it says that a disciple must completely fast on Ekadasi and stay awake all night and chant Hare Krishna. És azt is mondja, hogy egy tanítvány az tartson teljes böjtöt Ekadasin, maradjon fenn egész éjszaka, és énekelje a Hare Krishnát. It's obvious we don't do that. Nyilvánvaló, hogy ezt nem csináljuk. Srila Prabhupada really simplified that for us. Srila Prabhupada ezt igazán leegyszerűsítette nekünk. But even Gaudiya Math doesn't follow that. De ezt még a Gaudiya Math se követi. Some individuals may, but lehet, hogy vannak olyan egyének, akik követik. Then it says the following. Akkor utána a következőt mondja. Don't eat spinach. There you go, fast on Ekadasi. Now this one. The prospective disciple should consider his spiritual master to be as good as the Supreme Lord. Okay, that's nothing new. He should offer his obeisances to him and circumambulate him. He should then offer 1/2, 1/4, or 1/10 of his entire wealth to his spiritual master as dakshina. A leendő tanítványnak a lelki tanítómesteri. Nem kell, mert ott van. Although circumambulation is there throughout the Bhagavatam, bár ez a körbejárás, ez az egész Bhagavatam során megjelenik. Okay, but it's a minor point, but Prabhupada never taught us to circumambulate him. Ez egy mellékes pont, de Srila Prabhupada soha nem tanította azt nekünk, hogy járjuk körbe. The other is about dakshina. Egy másik a dakshináról. It's very rare. Nagyon ritka. You could say that there are some devotees, but it's really quite rare. Mondhatjuk, hogy van néhány bakta, de azért nagyon ritka. And usually dakshina becomes sort of a token amount. És általában a dakshina ez egy ilyen jelképes összeg lesz. And sadly the token amount hasn't changed in 50 years. És sajnos ez a jelképes összeg ez 50 éve nem változott. So we don't do that. Szóval ezt nem csináljuk. We don't expect that. We just, whatever dakshina devotees give. Csak adnak a bakták, amennyit adnak. This indeed is the duty of all true disciples, to repay the debt to their spiritual master by offering him with pure hearts their wealth and even their very lives.
So now that's even rarer than dakshina. Ez még ritkább, mint a daksina. That devotees will actually offer their lives. Hogy a bakták fölajánlják az életüket. You know, I want you to do this. I want you to go in the Goshala and serve there for the rest of your life. Azt akarom, hogy ezt csináld, menj el a gósalába, és szolgálj ott életed végéig. It's rare that actually becomes realized. Ez ritka, hogy ez megvalósuljon. We see that among so many devotees who get initiated and potentially could be doing that, go off and live their lives rather than give their lives. Látjuk, hogy a rengeteg bakta körül, akik avatást kapnak, és potenciálisan ezt megtehetnék, sokan elmennek és élik az életüket, ahelyett, hogy adnák az életüket. Okay, I won't talk more about that. Last one. Erről nem beszélek többet, az utolsó. The night before Diksha, the disciple should spread a black deerskin on top of kusha grass and then lie down on it with his head facing either east or north while meditating on his spiritual master. I mean, obviously, you know, where's a black deer? I haven't even seen a black deer. De nyilvánvalóan, hol a fekete őzbőr? Még nem is láttam soha fekete őzet. And, you know, there's deer around here, but none of them are black. Vannak itt őzek a környéken, de egyik se fekete. Okay. So, then there's a summary of all of these 104. És aztán van egy összefoglalása ennek a 104-nek. And when it comes to our gopayed verse, it only mentions one thing: don't reveal your diksha mantra. És a gopayed versből csak egyet említ, hogy ne fedd fel a diksha mantrádat. Doesn't mention the other three. A másik 3-at nem említi. So I'm just giving you that as a in context that you can see that so many things that were required of a disciple are no longer required. Csak egy példaként mondom ezt, hogy annyi minden, amit megköveteltek egy tanítványtól, az már nem követelmény. It's the guru of the acharyas to make adjustments according to time, place and circumstance. A guruknak és az ácsárjának a feladata, hogy a hely, idő és körülmény szerint alkalmazkodjon, változtasson. Where are we all getting the black deerskin? Honnan szereznénk mindannyian fekete őzbőrt? Night before the yajna, you got all these devotees laying in the courtyard. Az avatás előtti este az összes bakta ott fekszik az udvaron. Swatting mosquitoes and hesegeti a moszkitók, vagy a szúnyogokat. So, yes, the idea being is that if so many other things have also not been applied, maybe one of the reasons we never heard about this verse for at least 40 years in Krishna consciousness is because it's not applicable. Szóval, hogyha annyi mindent nem alkalmazunk, akkor lehet, hogy annak az oka, hogy 40 éven keresztül nem hallottunk erről a versről Krishna tudatban, az az, hogy nem alkalmazandó. Now this verse appears in this Samohaya Tantra, which is Sattvika Tantra. Ez a vers a Samohaya Tantrában jelenik meg, ami egy szatvikus tantra. So it's in Shastra. Szóval benne van a sásztrában. But of course the whole point here is that it doesn't mean that everything is in Shastra is always applicable at all times and in all places. De persze nem minden, ami benne van a sásztrában, az alkalmazandó minden idő és minden körülmény között. Some things are. Vannak, amik igen. Krishna is God. Krishna Isten. Doesn't change. Ez nem változik. Maha Mantra doesn't change. A Maha Mantra nem változik. But nonetheless, other things do. Más dolgok viszont igen. So aside from that, I only found 2 references outside of Hari-bhakti-vilāsa. A Hari-bhakti-viláson kívül csak 2 utalást találtam erre a versre. One is by a book written by Bhakti Pramod Puri Maharaj, Srila Prabhupada's godbrother.
Az egyik egy könyv, amit Bhakti Pramod Puri Maharaj, Srila Prabhupád Isten testvére írt. But he's not commenting on the guru, hiding the guru. He's commenting on keeping your mantra secret. Ő nem kommentál azzal kapcsolatban, hogy rejtsd el a gurudat, hanem csak azzal kapcsolatban, hogy tarts titokban a mantrádat. Okay, this one doesn't seem to be there. And the other one, I'll have to quote the other one. A másikat idéznem kell. Because it's from me. I quoted it. Én idéztem. Seems like I quoted it in Vraja-dhāma. Úgy tűnik, hogy idéztem a Vraja-dhāmában. But it's not here. Nincs itt. This is, you'll find this in one of the volumes. Shastra says, gopayed gurum ātmanaḥ, one should hide one's guru, meaning that disciples should refrain from flaunting their spiritual masters out of false prestige. Still, I'm proud of Srila Prabhupada. So, it was a reference, but it was meant for simply glorifying Srila Prabhupada. Szóval volt, ezt írtam, hogy a sásztra azt mondja gopayed gurum ātmanaḥ, az ember rejtse el a lelki tanítómesterét, ami azt jelenti, hogy ne kérkedjünk a lelki tanítómesterünkkel a hamis presztízs miatt, de én mégis büszke vagyok Srila Prabhupádra. Tehát, hogy itt ez Srila Prabhupád dicsőítése miatt szerepelt. So, and no explanation. És nem volt magyarázat. So, please keep in mind, Srila Prabhupada never wrote this in his books. Szóval tartsátok a fejben, hogy Srila Prabhupád soha nem írta le ezt a könyveiben. Never quoted it. Soha nem idézte. No other acharya quoted it. És semmelyik másik ácsárja nem idézte. At least not in the references I have. Legalábbis nem azokban a referenciákban, ami nekem van. Vishwanath, Sanatan Goswami, Rupa Goswami, I have all their books. Mindezeknek az ácsárjáknak a könyvei megvannak nekem. Not quoted. And it's not referred to in other shastra. Nem idézték, és nem utaltak rá másik sásztrákban. Whether other shastra says this or not, I don't know. I didn't research that. Nem tudom, hogy azon kívül más sásztrák idézték ezt, azt nem kutattam. And then Sanatan Goswami doesn't comment on it. És Sanatan Goswami nem fűz hozzá semmit. The conclusion then becomes stronger from just studying the verse itself, that when we're looking at the context as well as the scriptural usage, that this is not really something that's for us in this age. Tehát a végkövetkeztetés az akár a kontextust vizsgáljuk, akár a szentírásokban való használatot, hogy ez nem igazán számunkra van a mai korban. Which means that it's not something that's completely irrelevant, but this word hide, it's too extreme. Ez azt jelenti, hogy nem teljesen irreleváns, de ez a szó, hogy elrejteni, ez túl extrém. So now, and I hope you're all with me. Yeah, this isn't going to be a short class, but we're doing pretty good. We're half the way there. Remélem, hogy velem vagytok, ez nem lesz egy rövid lecke, de már félúton vagyunk. Now I'm going to go over those quotes that I read earlier. Most át fogom venni azokat az idézeteket, amiket korábban olvastam. And well, you're going to sit here for 2 hours. Itt fogtok ülni 2 órán keresztül. Yesterday I spent 8 hours. Én tegnap 8 órát töltöttem ezzel. And the day before I spent 4 hours. És előtte való nap 4 órát. I'm just saying that because when you really want to understand something, or if you want to check on something, don't just accept it on face value. Then you need to do your own research.
És ezt most azért mondom, mert hogyha valamit hallasz, akkor ne fogadd el csak úgy szó szerint, hanem igazából a saját kutatásodat el kell végezned. And that's why this folio is such an extraordinary facility for actually looking up things and studying. És ezért ez a fólió, ez egy olyan csodálatos dolog, hogy elő lehet keresni dolgokat és tanulmányozni. Now, I didn't mind spending 10 hours on this. Nem bántam, hogy 10 órát töltöttem ezzel. Because this could really, change the entire direction of our movement. Mert ez igazából meg tudná változtatni az egész mozgalmunk irányát. And generally the way things happen és általában úgy történnek a dolgok, is that there are a small active group hogy van egy pici aktív csoport, who have a certain power. Akinek van egy bizonyos ereje vagy hatalma. Now I'm not referring to the GBC. Most nem a GBC-ről beszélek. I'm just referring to devotees who have a very strong opinion about hiding gurus. Hanem mondjuk csak olyan baktákról, akiknek nagyon erős a véleménye arról, hogy elrejtsék. And regardless of what your opinion is, they're taking the movement in a certain direction. És akkor elviszik a mozgalmat egy bizonyos irányba. And they're taking it. És ez történik. So what's the best way to actually sort of brainwash generations? És mi a legjobb módja annak, hogy több generációt agyba mossunk? Educate them in what you want them to think. Hát, képezd őket arról, amit akarod, hogy gondoljanak. And that's how communism took hold and so many other different ideologies. És így terjedt el a kommunizmus és annyi más ideológia. Same thing. We need to educate our devotees in order to make them be Krishna conscious. Ugyanígy képeznünk kell a baktákat, hogy hogyan legyenek Krishna tudatosak. So I'll go through these 6 paragraphs one by one. Most egyesével átveszük ezt a 6 bekezdést. And I said this is in a publication. És ahogy mondtam, ez benne van a publikációban. So it starts off with this paragraph. Who's your guru? This is often the first question devotees ask each other upon being introduced. Is that what you do? Ezt csináljátok? Yeah. Oh. Anybody else? Is that what devotees regularly do when you meet somebody? What's your name? My name is Krishna Dasi. Who's your guru? Ezt csináljátok, hogy találkoztok valakivel, és megkérdezed, hogy ki a neved? Okay, we got a lot of és akkor megkérdezitek, hogy ki a guru. Nodding their heads. Sok bakta bólogat. We didn't do it. Mi nem csináltuk. There's only one person who did it. Csak egy személy volt, aki csinálta. And that was Prabhupada. És az Prabhupada volt. Sometimes, he asked his disciple, "What's your name?" Volt, hogy megkérdezte a tanítványait, és kérdezte, hogy mi a neved? 5,000 disciples, so Prabhupada wasn't expected to know their name. Nem vártuk el Prabhupádtól, hogy 5000 bakta nevét tudja. Who's your guru? Ki a gurút? The devotees got really perplexed. Who's my guru? Bakták nagyon összezavarodtak ettől. There was only one guru, and it was Prabhupada. Csak egy guru volt, Prabhupada. And yet, quoting Sanatana Goswami, the ISKCON disciple course teaches that as far as possible, one should keep the identity of one's guru a private matter. How does a newcomer resolve this bewildering contradiction? Why would it be said that one's guru should remain a secret? There are 2 reasons. So here the author, the proponent of hiding the guru, agrees that this is a bewildering contradiction. Tehát itt a szerző, aki így támogatja ezt az elképzelést, hogy elrejtsük a gurunkat, ő is beismeri, hogy ez egy nagyon, tehát hogy összezavarja az embert. So based on what Srila Prabhupada writes in his books and speaks in his lectures, his personal conduct. Szóval annak alapján, amit Srila Prabhupada a könyveiben írt, amiről a leckéiben beszélt, és amit a személyes viselkedésében bemutatott,
giving so much emphasis, Sakshad Hari-tvénasamasta Shastre. És hogy olyan sok hangsúlyt fektetett arra, hogy Saksát Hari. Then he agrees that a devotee is going to be bewildered when he's taught that you should hide your guru. Akkor egyetért vele, hogy hát a baktákat össze fogja zavarni, amikor azt tanítják nekik, hogy rejtsd el a gurudat. Remain a secret. Maradjon egy titok. So what you need to see is, are these answers that he gives, do they actually resolve this bewildering contradiction? Are they satisfactory? Szóval meg kell vizsgálni, hogy azok a válaszok, amiket ad, azok igazából feloldják ezt az ellentmondást, és tehát, hogy kielégítőek-e. So here are the answers that he gives. Itt vannak a válaszok, amiket ad. A humble devotee does not proudly present himself as a disciple of any particular guru. For a mature devotee does not try to borrow prestige from an exalted mentor. Srila Prabhupada said that a bug may sit on a throne, but that does not make him a king. Okay, I'm just going to take these one long phrase at a time. Tehát ezt így kifejezésenként fogom átvenni. A humble devotee does not proudly present himself as a disciple of any particular guru. Well, they do. Hát, de igen, csinálják. You just said that they do. And why would they do that? És miért csinálják? It's part of your sharing, your exchange with someone else as to who you are. Ez része annak, hogy ki vagy, és hogyan viszonyulsz valaki máshoz. Someone would ask me, what's your name? Hogy mit osztasz meg magadról. Valaki megkérdezi tőlem, mi a neved? My name's Peter. Ez a nevem, hogy Péter. All right, but there's 100 million Peters in the world. Can you tell me the other part of your name? Hát már rengeteg Péter van a világon, a neved másik részét is el tudod mondani? So then we also give the whole family name. És akkor a családi nevet is megmondjuk. When you do a yagya, it's asked of you, who is your guru? Amikor jagját végez valaki, megkérdezik tőle, hogy ki a gurud. What is your sampradaya, and who is your guru? Mi a szampradájád, és ki a gurud? This is really a part of our identity. So it's to say that one is not supposed to be presenting that is not a practical reality. Ez része az azonosságunknak, szóval ha valaki azt mondja, hogy ezt ne mondjuk el, akkor ez nem egy praktikus, reális dolog. And of course, when every day we're reinforcing that. I mean, aside from Mangal Artik, where we're meditating on our spiritual master. És minden nap ezt megerősítjük, idézni fogok a Mangala Áratiból, amikor meditálunk a lelki tanítómesterünkön. So 8 times we're saying Bande Guru Sri Charanarvindam, and then Brahmins 3 times a day they're worshiping their spiritual master. It's a very reinforced identity. 8-szor ismételjük, hogy Vandé Guru Sri Charanarvindam, a brámanák pedig naponta 3-szor meditálnak a gurujukon, szóval ez egy igazán megerősített azonosság. So in a proper way, why wouldn't a devotee be proud of his guru? Egy megfelelő módon miért ne lenne egy bakta büszke a gurujára? There are so many gurus to choose from. Annyi guru közül lehet választani. So obviously he chose one because he or she thought that Krishna is speaking to me through this person. Nyilvánvalóan azért választott egy bizonyos gurut, mert úgy gondolja, hogy Krishna ezen a személyen keresztül beszél hozzám. Prabhupada is speaking through this person. Prabhupada ezen a személyen keresztül beszél. So that's something to be proud of. Erre büszkék lehetünk. In other words, pride, depending on what type of pride that you're talking about. A büszkeség attól függően, hogy milyenféle büszkeségről beszélsz.
but don't have to make a thing of it that type of proud, where it says, my guru is better than your guru. Nem kell, hogy odáig elmenjen ez a büszkeség, hogy az én gurum jobb, mint a tiéd. So children are, proud of their father. Mint a gyerekek büszkék az apukájukra. And the boys say, well, my father is stronger than your father. És akkor a fiúk mondják, hogy az én apukám erősebb, mint a tiéd. Anyway, that's childish. That's good for kids. Ez gyerekes. But we appreciate that whoever we're talking to, they're equally proud of their guru. And they have a right to be. De értékeljük, hogy akivel beszélgetünk, ők büszkék a gurujukra, és megvan hozzá minden joguk. Are these there in part as well? A disciple should feel, where are we? That's the second one. Where's the first one? Oops. A humble devotee does not proudly present himself as a disciple of any particular guru. For a mature devotee does not try to borrow prestige from an exalted mentor. I'm confused as to what's over there. That's not sufficient if he does not keep business. Okay. It says, a mature devotee does not try to borrow prestige from an exalted mentor. For me, it's such a belittling thing of devotees that this is why they say the name of their guru, because, well, if my guru is great, then I'm great. Ez annyira így lekicsinyíti a baktákat, hogy azért mondják a gurujuk nevét, mert hogyha a gurum nagyszerű, akkor én is nagyszerű vagyok. So there's two words. He may be proud, but that doesn't make him vain. Tehát, hogy két szó van, tehát lehet, hogy büszke, de nem hiú. Ettől nem lesz hiú. And then, who in the world said that this is what a mature devotee does? És ki mondta azt, hogy ezt csinálja egy érett bakta? I mean, there's lots of descriptions of advanced devotees or mature devotees in Shastra. Nowhere does it mention that he doesn't mention the name of his guru. Sok helyen vannak leírások fejlett érett baktákról a sásztrában, de sehol nem írják azt, hogy nem említi a guruját. So this whole statement here is such a loaded statement. Ez az állítás, ez nagyon tele van. A mature devotee. So immediately this becomes like a second. Oh yeah, right. If I want to be mature, everyone wants to be mature. Mint van ez egy érett bakta, és akkor azonnal így bejön az ember elméjébe, hogy oké, akkor ha én érett akarok lenni, mert persze mindenki érett akar lenni. Then I won't be saying the name of my guru, because otherwise I'm trying to become big because he's big. Akkor nem fogom mondani a gurum nevét, mert az azt jelenti, hogy akkor én nagyjá akarok válni, mert ő nagyszerű. This is called intimidation in English. Ezt megfélemlítésnek nevezik angolul. Which is generally the process by which sort of this type of philosophy or development was going. Tehát, hogy így fejlődik a filozófia, így fejlődik valaki. You know that if you don't take a lower position, that just means that you're minimizing Prabhupada. Tehát, hogy
Hogyha nem fogadsz el egy alacsonyabb rendű helyzetet, akkor az azt jelenti, hogy minimalizálod If you're Prabhupádot. speaking your name, you're minimizing Srila Prabhupada. Hogyha elmondod a nevét, vagy a neved, akkor minimalizálod Srila Prabhupádot. As we were talking last time, if you don't say that actually I'm how was it? I'm a follower of such and such guru, and Srila Prabhupada is my spiritual master. Mint hogyha nem azt mondod, hogy én ezt a gurut követem, és Prabhupád a lelki tanítómesterem. And if I don't say that, then I'm minimizing Prabhupada. Nem mondom ezt, akkor minimalizálom Prabhupádot. So this is all called intimidation. Who wants to be minimizing Prabhupada? Ugye ez ilyen megfélemlítés vagy fenyegetés, mert ki az, aki minimalizálni akarná Prabhupádot. But devotees shouldn't be intimidated. De a bakták ne érezzék magukat megfélemlítve. Although it's a fact, which is what after the last class devotees were asking me. De ez tény, hogy az legutóbbi lecke után a bakták kérdezték tőlem. Well, we've been taught that we should just accept our authorities. Hogy hát nekünk azt tanították, hogy csak fogadjuk el az autoritásainkat. So, I mean, that's a pretty intimidating thing now to say that we should also possibly investigate what they're saying if it doesn't sound right. Elég félelmetes, hogy akkor most így nyomoznunk, vagy meg is kell vizsgálnunk, hogy igaz-e, amit mondanak. And it's a fact. We're taught to follow our authorities, but we're also taught that we should know the difference between right and wrong. És igaz, hogy azt tanították nekünk, hogy kövessük az autoritásainkat, de ugyanakkor azt is tanultuk, hogy ismernünk kell a különbséget a helyes és a helytelen között. So, and the last thing he says is that Srila Prabhupada said that a bug may sit on a throne, but that does not make him a king. És aztán az utolsó dolog, amit mond, hogy Srila Prabhupada azt mondta, hogy egy bogár ülhet a trónon, de ettől nem lesz király. Now, this is a very bad example. Ez egy nagyon rossz példa. And it's badly used. It's false logic and it's bad philosophy. Rosszul van használva, hamis a logika és helytelen a filozófia. So it's not our exchange. We're not talking here about trying to become Prabhupada or trying to become a guru. Tehát itt mi nem arról beszélünk, hogy Prabhupáddá vagy guruvá akarnánk válni. So Prabhupada would use this example. Just because a bug is sitting on the throne doesn't make him a king. Okay, that's clear. Prabhupád használja ezt a példát, oké, ez tiszta, hogy... But we're not talking about that. We're not talking about anyone either becoming a guru or becoming a king. De nem erről beszélünk, nincs szó arról, hogy valaki guruvá vagy királlyá akarna válni. We're talking about praising and naming our spiritual master. Arról beszélünk, hogy dicsőítjük és megnevezzük a lelki tanítómesterünket. So there's no problem if the bug is praising the king. Nincs probléma azzal, hogyha a bogár a királyt dicsőíti. In court, everyone's praising the king. Ott az udvartartásban mindenki a királyt dicsőíti. And everyone's chanting his name. Mindenki így mondja a nevét. Yudhishthira Maharaj ki jai, Yudhishthira Maharaj ki jai. If you've watched Mahabharat. Ha megnéztétek a Mahabharatot. Maharaj Shantanu ki jai. So that's what you do, and you know the bugs can also do that. Ezt csinálják, és a bogarak is csinálhatják. So this example's got nothing to do with this whole idea that this is a reason why devotees shouldn't mention the names of their spiritual master or hide them. Szóval ennek a példának semmi köze ahhoz, hogy a bakták miért ne említsék a lelki tanítómesterük nevét, vagy rejtsék őt el. Okay, so we're not getting really the kind of balance that we're looking for. Nem igazán kapjuk meg azt a fajta egyensúlyt, amit keresünk. Okay, now
quote. Oh. Okay, here's the next. And itt a következő. A disciple should feel so unworthy that he keeps his guru's identity secret so as not to embarrass his guru for having accepted such an unqualified disciple. I don't know what you think of that. Mit gondoltok erről? For me, it's really mind-blowing. Számomra elég elképesztő. I'm embarrassing my guru because I'm so fallen. Így, tehát a gurumat így lejáratom, mert olyan elesett vagyok. Srila Prabhupada so often spoke his Guru Maharaj's name. Srila Prabhupada olyan gyakran mondta el a Guru Maharajjának a nevét. What to speak of members of all the disciplic succession. Nem is beszélve a tanítványi láncolatunk tagjairól. It's a fact that a disciple may feel unworthy. Az egy tény, hogy egy tanítvány lehet, hogy értéktelennek érzi magát, érdemtelennek. There's no teaching, there's no logic that supports the rest of the statement that I don't want to embarrass my guru. If people know I'm his disciple, I'm going to be humiliating my guru. De nincs olyan ér vagy logika, ami támogatná az állítás további részét, hogy lejáratnám a gurumat, hogyha elmondom, hogy ki ő. Prabhupada's answer sometimes to questions like, to points like this were, Prabhupád válasza ilyen dolgokra az volt néha. He would say, why are you unworthy? Hogy miért vagy érdemtelen? Don't be unworthy. Ne legyél You érdemtelen. should be worthy. Legyél érdemes. So Prabhupada didn't buy into things like this. Prabhupád nem ment bele ilyenekbe. A disciple may be unworthy, but he's still proud or he's still appreciative that his spiritual master has mercifully accepted him, even though he's unworthy. Tehát egy tanítvány lehet, hogy érdemtelen, de mégis büszke rá, hogy a guruja kegyesen elfogadta őt, annak ellenére, hogy érdemtelen. All of us here are completely unqualified for Krishna consciousness, at least we were before we came to our Krishna consciousness movement. Itt mindannyian teljesen képesítetlenek vagyunk a Krishna tudatra, legalábbis azok voltunk, mielőtt a Krishna tudatos mozgalomhoz csatlakoztunk. Rupa, Sanatan, when they came to Chaitanya Mahaprabhu, so they said, yes, we're so fallen, we're so unqualified. Amikor Rupa és Sanatan oda ment Chaitanya Mahaprabhuhoz, akkor igen, azt mondták, hogy olyan elesettek és képesítetlenek vagyunk. Well, Lord Chaitanya didn't tell them, well, don't embarrass me. És akkor Chaitanya Mahaprabhu nem mondta nekik, hogy ne járassatok le. He just said, your humility is breaking my heart. Azt mondta nekik, hogy az alázatosságotok összetöri a szívemet. And obviously, Chaitanya Mahaprabhu is by his mercy, he's accepting such unqualified people, and such wonderful things are taking place because the devotees are becoming worthy. Tehát nyilvánvalóan Chaitanya Mahaprabhu a kegyes hangulata miatt elfogadja ezeket a képesítetlen embereket, és olyan csodálatos dolgok történnek azért, mert a bakták érdemessé válnak. And a guru is not connected to such negative ideology. És egy guru nem kapcsolódik egy ilyen negatív ideológiához. That the disciple is unworthy. Ugye a tanítvány érdemtelen. Because he's so qualified, the guru is qualified, by his mercy, the unworthy disciple becomes worthy. Mert hogy mivel a guru olyan képesített,
akkor az ő kegyéből, az érdemtelen tanítványból érdemes lesz. The disciple is very appreciative that despite his unworthiness, spiritual master has accepted him and brought him into the disciplic succession. Egy bakta nagyon hálás, a tanítvány nagyon hálás, hogy annak ellenére, hogy ő ilyen érdemtelen, a gurja elfogadta és elhozta őt a tanítványi láncolatba. And because so many devotees, now you can count them maybe by the hundreds, thousands, they've become worthy. That's why we have Krishna consciousness movement all over the world. És mivel a bakták érdemessé váltak, és itt több százezrekről beszélünk, ezért tudott a Krishna tudat elterjedni az egész világon. No one else did it. Senki más nem csinálta meg. It was the unworthy people who, by the grace of Srila Prabhupada, and then by the grace of Prabhupada's followers, are spreading Krishna consciousness all over the world. Az érdemtelen emberek voltak, akik Srila Prabhupád és az ő követőinek a kegyéből elterjesztették a Krishna tudatot a világszerte. So they're worthy. Yasya prasada, Bhagavat prasada, because by the grace of the Guru, they're also getting Krishna's grace. Szóval érdemesek, mert Yasya prasadat, Bhagavat prasado a Guru kegyéből megkapják Krishna kegyét is. It's a very irrational thinking. Ez nagyon irracionális gondolkodás. Now here's the third quote. Itt van a harmadik idézet. To identify as a disciple, in other words, when you identify yourself as a disciple of a particular guru excessively and publicly can become a kind of upadhi. Another external designation such as man, woman, black, white, old, or young. At least my take on this, to the first part, to identify as a disciple of a particular guru excessively and publicly can become a kind of upadhi. What's wrong with excessive identification? Tehát nekem erről, hogy az a véleményem, hogy mi a probléma a túlzott azonosítással. And who's to say what's excessive? És ki mondja meg, hogy mi túlzó? Srila Prabhupada single-handedly spread Krishna consciousness. Srila Prabhupada egyedül terjesztette el a Krishna tudatot. Because he repeatedly quotes that Vishwanath Chakravarti Thakur says that the order of the spiritual master is a disciple's life and soul. Mert rendszeresen idézi Vishwanath Chakravarti Thakurt, hogy a lelki tanítómester utasítása a tanítvány élete és lelke. Prabhupada wasn't the only person who Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur ordered to preach all over the world. Prabhupada nem az egyetlen személy volt, akit Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur arra utasított, hogy világszerte prédikáljon. But they didn't do it. De nem csinálták meg. But Prabhupada did it. De Prabhupada megcsinálta. Why? Well, because he had more than they did. Miért? Mert neki több volt, mint a többieknek. So, yeah, I was told to do it. Nekem is mondták, hogy csináljam. Okay, but why didn't you do it? Oké, de miért nem csináltad? Well, it's a pretty embarrassing question. Why didn't you do it? You know, yes, as they say, Prabhupada, they call Swamiji. Swamiji was told to do it, but Swamiji did it. But why didn't you do it? Szóval ez elég ciki, hogy oké, neked is mondták, hogy csináld, de miért nem csináltad? Swamijinek hívták Prabhupádot, szóval Swamijinek mondták, hogy csinálja, de te miért nem csináltad? So, you know, we're singing every day. He's my master birth after birth. Minden nap énekeljük, hogy ő az én mesterem születésről születésre. Is that excessive? Ez túlzás? And Hari-bhakti-vilāsa, we were reading, it said, give your life to the Guru. Hari-bhakti-vilāsa azt mondta, hogy add az életed a gurunak, ez túlzás? Is that excessive?
You know, when Srila Prabhupada tells a newspaper reporter, if I tell him to kill you, he'll kill you. Is that excessive? Amikor Srila Prabhupada azt mondja egy újságírónak, egy riporternek, hogy ha azt mondom neki, hogy jöjjön meg téged, akkor megöl, lesz túlzás? It's a question of who sets the standard as to what excessive is. Az a kérdés, hogy ki állítja fel a standardet, hogy mi a túlzás. And Bhagavatam Narada Muni says the following. Bhagavatamban Narada Muni a következőket mondja. Acharan dasavannicho guru saurida saurida. With a great vow, the brahmachari should live at the gurukul like a slave, only for the benefit of the guru. Is that excessive? Ez túlzás? Actually, it says dasavan, and das we usually translate a servant. A dászt általában szolgának fordítjuk. But Prabhupada in the word for word says like a slave. De a szóról szóra fordításban Prabhupada azt mondja, hogy mint egy rabszolga. I mean, that's extreme. Ez elég extrém. You know, we go on our communications and we tell people that, you know, we're slaves here. Kommunikációsok mondanák az embereknek, hogy mi itt rabszolgák vagyunk. So many times Srila Prabhupada said the life and soul. Life and soul means, you know, it's the everything. Srila Prabhupada annyiszor mondta ezt, hogy élete és lelke, és ez azt jelenti, hogy minden. And there are so many activities that come into this category of excessive. This is one. You're a slave. Annyi tevékenység van, ami ebbe a túlzó kategóriába eshet, és ez az egyik, hogy rabszolga vagy. Here's another one that, you know, I don't know of any devotees doing, but, you know, this is in Chaitanya Charitamrita. Itt van egy másik, amit nem tudom, hogy a bakták közül bárki csinálja, de benne van a Chaitanya Charitamritában. Oh, well, didn't put the whole thing in. So, nem került bele a teljes. Manjari didn't put the whole quote. I'll read what comes before. The faithful disciple will collect some earth from the birth site of his spiritual master and eat a small portion daily. Egy hűséges tanítvány, az a lelki tanítómestere szülőhelyéről fog venni egy kis port, és annak ezt magával viszi, és minden nap megesz belőle egy picit. To teach others by example how to be a faithful disciple of one's spiritual master, Sri Chaitanya Mahaprabhu, the Supreme Personality of Godhead, visited the birthplace of Ishvara Puri at Kamarhati and collected some earth from his birth site. This he kept very carefully, and he used to eat a small portion of it daily. Was Lord Chaitanya excessive? Az Úr Chaitanya túlzott? Prabhupada here is commenting that this is what a faithful disciple should do. Prabhupada itt azt kommentálja, hogy ezt kell egy hűséges tanítványnak tennie. When I go to Calcutta, we should go to Prabhupada's birthplace. Finally, ISKCON's got Prabhupada's birthplace. Elmegyünk Kalkuttába, és akkor el kell mennünk Prabhupada szülőhelyére, végre megszerezte az ISKCON. Prabhupada said you should purchase that land and build a temple. Prabhupada mondta, hogy vásároljátok meg azt a földet, és építsetek egy templomot. So is this excessive? Ez túlzás? I remember once when we had a Vyas Puja ceremony here. Emlékszem, hogy egyszer, mikor volt itt egy Vyasa Puja ceremónia. And there was a guest, and she was watching how devotees were like scooping out handfuls of water and drinking it from the foot bathing water. Volt itt egy vendég, és akkor látta, hogy a bakták a lábmosó vízből így kanaloznak és megisszák. And some weeks later she phoned me up, she says, Maharaj, he says something very strange going on over there. És néhány héttel később fölhívott, hogy Maharaj, nagyon furcsa dolgot láttam. He says, they were drinking the water that they wash your feet with. Megitták a vizet, amivel megmosták a lábadat. It was embarrassing because Ramana said, but that's our tradition. But she thought it was excessive.
Ez úgy nekem ciki volt, de ez a tradíciónk, és ő azt gondolta, hogy ez túlzás. What to speak of eating dirt from earth, from the guru's birthplace. Nem is beszélve arról, hogy a guru szülőhelyéről megegyük a port. So, and to do it excessively and publicly. Tehát, hogy ezt túlzottan és nyilvánosan csináljuk. I mean, it's a fact that you're not meant to do everything in public. Az egy tény, hogy nem kell mindent nyilvánosan csinálni. But that's not true that we should not do anything in public. De az nem igaz, hogy semmit se csináljunk nyilvánosan. For instance, there's this, discussion. When the guru arrives at the airport, should the devotees offer their obeisances or not? Mint van ez a dolog, vagy ez a vita, hogy amikor megérkezik a guru a reptérre, akkor a tanítványok fölajánlják-e a hódolatukat. I mean, when Srila Prabhupada came, the whole airport shut down. Amikor Srila Prabhupada érkezett valahova, akkor bezárt az egész reptér gyakorlatilag. There's such a loud kirtan, they couldn't make announcements. Olyan hangos volt a kirtan, hogy nem lehetett hallani a bejelentéseket. And Srila Prabhupada just walked his head high. He never said quiet and down or stop or anything like that. És Srila Prabhupada magasra tartott fejjel, csak végig sétált, soha nem mondta, hogy legyünk halkabbak, vagy hagyjuk abba. Of course, yeah. Whether we want to do that or not it may be a little embarrassing for the person in question. És persze, hogy ezt akarjuk-e csinálni, hát lehet, hogy egy kicsit ciki a személynek, akiről szó van. In devotee clothes is one thing. When that guru comes in Western clothes, hát amikor bakta ruhában vagyunk, az egy dolog, de amikor a guru nyugati ruhában érkezik, people looking around, what happened? És akkor az emberek így körülnéznek, hogy mi történt. Looking for something or keresnek valamit. So, yeah, there are some things that are sort of controversial. Should we, shouldn't we? It hasn't been resolved as yet. Szóval vannak ilyen ellentmondásos dolgok, amiről nem tudjuk, hogy csináljuk, vagy ne, és még nem döntöttük el, nem dölt el. Narottam wrote, Guru Vandana, worship of the Guru. De Narottam írta a Guru Vandanát, a Guru imádatát. Haha Prabhu Koradoya Dehamora Padachaya. Excuse me, yeah. Ebe Yasya Gushuk Tribhuvana. Tribhuvan, you can't get any more public than that. A Tribhuvannál nem lehetünk nyilvánosabbak. May your glories be spread throughout the three worlds. Well, what do you say? Terjesszék a hírnevedet az egész, a három világban. That's a pretty public thing. Három világ az elég nyilvános. So this idea that, it's to identify as a disciple of a guru, how do you excessively identify? For instance, you're part of a family. How do you excessively identify as part of a family? Tehát, hogy ez, hogy így túlzottan azonosítani, hogy lehet magunkat túlzottan azonosítani? This is my father and this is my mother, but I don't try to be too excessive about my identity with them. Itt van az anyukám, itt van az apukám, de hát úgy nem akarom túlzottan azonosítani magam velük. They're your parents. They brought you into this world. They raised you. So similarly, the spiritual master has accepted you, has actually taught you transcendental knowledge. So what is it that it's not excessive? Ők a szüleid, ők hoztak el ebbe a világba, hasonlóan a lelki tanítómester elhozott téged a Krishna tudatba, transzcendentális tudást adott neked, szóval, hogy tudod túlzottan azonosítani magad. And then we say publicly. So, ezt nyilvánosan mondjuk. For instance, when we, of course, we talk about, praising throughout the three worlds. That's a pretty public thing. Szóval amikor azt mondjuk, hogy dicsőítünk valakit a három világban, az egy elég nyilvános dolog. But this is, we're part of a same way spiritual family, and it's our culture. We
we identify as the servant, dasa, das, anudas. De ugye mi egy lelki családnak a részei vagyunk, ez a kultúránk, és úgy azonosítjuk magunkat, hogy dasa, das, anudas. It's the same thing when you do a yagya, or even you just making a simple offering. If you have a Vedic, if you have a real Brahmin, he's going to say, what is your gotra? Szóval ez ugyanolyan, mint amikor jagját végzel, vagy egy egyszerű felajánlást teszel, és hogyha van egy igazi brámana, akkor meg fogja kérdezni, hogy mi a gotrád. So you have to say, I'm in the Achyuta Gotra, I'm in Krishna's family. Akkor mondani kell, hogy én az Achyuta Gotrában vagyok, Krishna családjában. I mean, here's an example of, for instance, what Srila Prabhupada writes. Itt van egy példa arra, hogy mit ír Srila Prabhupada. It is the duty of a son or a disciple to offer respects and recite suitable prayers when he approaches his father or spiritual master. I'll continue later. This is also in Hari-bhakti-vilāsa. Később folytatom, de ez is a Hari-bhakti-vilāsban van. Hari-bhakti-vilāsa says you should stand up whenever your guru enters. Hari-bhakti-vilāsa azt mondja, hogy bármikor belép a gurud, akkor állj fel. And you should say words of praise. És intézz hozzá dicsőítő szavakat. So that's why we use say jai. Általában ezért mondjuk, So hogy the jai. standard is with guru, with a king, when you see them, you praise them. Szóval az a standard, hogy a guruval is és a királlyal is, hogy amikor látod, akkor dicsőíted. And the most compact praise is that you say Jai Srila Prabhupada, Jai Yudhishthira Maharaj, and so on. És a legkompaktabb dicsőítés, hogy azt mondod, hogy Jai Srila Prabhupada, Jai Yudhishthira Maharaj. Now this is in the same book where this other verse came from. Szóval ez ugyanabban a könyvben van, amiből ez a másik vers származott. It's part of the same theme of accepting a guru and taking initiation. És része ugyanannak a témának, hogy elfogadni egy lelki tanítómestert, és avatást fogadni el. So how do you keep him a secret if at the same time whenever you see him, you're supposed to stand up and praise him? Szóval hogyan tartod titokban, ha ugyanakkor bármikor, amikor látod, akkor fel kell, hogy állj és dicsőítsd. Okay, so this is Prabhupada's purport to that verse. Ez Prabhupád magyarázata ehhez a vershez. In this verse, Shukadeva Goswami offers his respectful obeisances, Krishnaya Munaye, which means to Krishna Dvaipayan Vyas. One must first offer one's respectful obeisances to one's spiritual master. Shukadeva Goswami's spiritual master is his father, Vyasadeva, and therefore he first offers his respectful obeisances to Krishna Dvaipayan Vyas, and then begins describing topics of Lord Hari. So, aside from the significance of what's being said here, is to offer respect and recite suitable prayers, which... Hogy tehát annak a jelentőségétől eltekintve, ami itt áll, hogy imákat kell ajánlani és dicsőíteni kell. Sutta Goswami is repeating this in front of 60,000 people. De Sutta Goswami ezt 60 000 ember előtt ismétli. And Vyasadeva has written it down for the whole world. És Vyasadeva az egész világ számára írta le. So how is it not public? Szóval ez hogy nem nyilvános? The whole purpose is public. Az egész célja ennek nyilvános. So that's dealing with these first 2 points, which is to say that it's excessive and it shouldn't be done in public, but that this can become a kind of upadhi. That's another pretty far out thing.
Szóval most eddig arról beszéltünk, hogy ne legyen túlzó és ne legyen nyilvános, de aztán itt ez, hogy ez valamiféle upádivá tud válni, hát ez egész elképesztő. Sarva upádi vinirmuktam, tat paratvéna nirvaram, rishikéna rishikés, Sivarama bhakti-vilāsa upádi. Srila Prabhupada uses this word, quotes that verse very often. Srila Prabhupada használja és gyakran idézi ezt a szót, hogy upádi. And about okay, this is not there. So here, it's my fault actually, because usually I tagged everything that should be in, but I forgot to do that. So I just left it up to Manjari to figure out what should go in and what shouldn't go up here. Szóval általában mindent megjelölök a jegyzetben, aminek be kell kerülni a prezentációba, de most ez elmaradt. And I didn't correlate these two things. But here's Prabhupada's explanation of upadi. De itt elmagyarázza Srila Prabhupada az upádit. Here's a Prabhupada word, the impurification. The impurification is that upadi designation. I'm thinking, I'm American, I'm Indian. This is designation. Actually, spirit soul is neither American, nor Indian, nor Hindu, nor Muslim. Szóval ez a tisztátalanság, ez az upádi megjelölés, hogy azt gondolom, hogy én amerikai vagyok, én indiai vagyok, ez a megjelölés. Igazából szellemi lélek az nem amerikai, nem indiai, nem hindu és nem is muszlim. So why is this excessive identification and publicly showing one's relationship with a spiritual master, why has it become an upadi for people who know that they are spirit soul, first of all? Szóval ez a túlzó azonosítás, és hogy nyilvános beszélünk a lelki tanítómester, ez miért válna ilyen upádivá olyan személyek esetében, akik tudják, hogy ők szellemi lelkek? I mean, of course, everything, I'll use the word, everything can be taken to its extreme. Persze mindent el lehet vinni a végletekig. And very good things can become destructive. És nagyon jó dolgok is destruktívá válhatnak. You know, now around the world, attacking people with knives has become very common. Mint például világszerte gyakran megtámadnak embereket késekkel. So what's that? You just, ban knives, you collect all the knives in the world. És akkor most be kéne tiltani a késeket, és az összeset begyűjteni? Just because it's misused, there are, cars. Many of the devotees came here in automobiles. Csak azért, mert nem jól használják, mint vannak az autók, sokan autóval jöttek ide. Millions of people die around the world in automobile accidents. Több millió ember hal meg autóbalesetekben világszerte. Let's stop automobiles. Akkor most állítsuk meg az autókat. Now that may happen to be a great idea. Hát ez lehet, hogy egy nagyon jó ötlet lenne. Life would completely change. The whole world would change. Az egész világ megváltozna. Economy would change, lifestyle would change, people would change. Gazdaság megváltozna, az életstílus megváltozna, és Just az emberek is get rid of a few things. megváltoznának. Now I'm being extreme. Hát szabaduljunk meg egy pár dologtól, most extrém vagyok. Get rid of mobile phones, get rid of automobiles. Szabaduljunk meg a mobiltelefonoktól és az autóktól. Life would be a different story. Körülbelül másmilyen lenne az élet. So this is not the case. It's just I find it offensive that these type of attitudes are sort of projected onto devotees. Én sértőnek találom, hogy ezeket a fajta attitűdöket így rávetítik a baktákra. Identifying with your guru is an upadi. Hogy a guruddal való azonosítás, ez egy upádi. It's an external, superfluous, offensive thing.
Ez egy ilyen külsődleges, ilyen sértő dolog. Some extreme people, if they knew the author of this, they could take very serious exception to these statements. Hogyha a bakták tudnák ki ennek a szerzője, akkor hát ilyen kivételes állítások vannak benne. And aside from the fact that this whole idea that being a man, woman, old or young, identifying with that is an upadi, well, not for devotees. És mindezek, hogy az, hogy valaki azzal, tehát hogy nőként, férfiként, stb. Azonosítja magát, ez nem bakták számára van. That's the whole principle of varnashram, is that you take into consideration the external guna and karma influences. A varnásramnak az egész elképzelése arról szól, hogy figyelembe veszed a gunát és karmát és a külső befolyásokat. I may be a devotee, now I'm talking in general, someone may be a devotee, but that the fact that they identify and function as a woman is not an upadi. Tehát most általánosságban mondom, hogy lehet, hogy én bakta vagyok, de az, hogy közben úgy azonosítom magam, és úgy funkcionálok, mint egy nő, az nem egy upádi. So this is also part of another aspect of changing ISKCON standards is actually making everyone equal, which is what the world around us is all about. Ez megint az ISKCON standardek megváltoztatásának egy aspektusa, hogy így tegyünk mindenkit egyenlővé, ami az egész világon, a külső világban történik. Whereas Varnashram is all about spiritual equality and seeing the material differences and then engaging people according to the expertise that they have materially. Az egész varnásram arról szól, hogy elismerjük, hogy látjuk, hogy mindenki egy szellemi lélek, de ugyanakkor elismerjük az anyagi különbözőségeket, és felhasználjuk azokat tehát amiben valaki szakértő, vagy amiben ügyes. Okay, everyone's doing very good. So please just hang in there. Tartsatok ki, mindenki nagyon jól. Okay, this is the fourth statement, and it's sort of the last that we're going to take apart. Ez a negyedik állítás, és az utolsó, amit így boncolgatunk. Short of keeping one's guru a total secret, if a devotee simply adopts a more modest attitude and respects the mood of a guru-neutral community, everyone feels comfortable and accepted. This is samadarshana in relation to gurus. Okay. Well, okay. Short of keeping one's guru a total secret. Well, up to now, everything that I've heard is all about keeping the guru a total secret. Szóval, ha nem tartja valaki teljesen titokban a guruját, de most, amit eddig olvastunk, az mind arról szólt, hogy tartsuk titokban a gurunkat. The whole idea is that institutionally, in the minds of the disciples, it should be kept secret. Tehát, hogy az egész arról szólt, hogy a szervezetben és a bakták elméjében tartsuk titokban a gurut. Now, then we say, if a devotee simply adopts a more modest attitude. És aztán azt mondjuk, hogy ha egyszerűen a bakták csak szerényebb hozzáállást tanúsítanak. In other words, if you don't agree with this, then you're not modest. Szóval, ha nem értesz ezzel együtt, akkor nem vagy szerény. Being modest is to follow what is being presented here. Szerénynek lenni azt jelenti, hogy azt követed, ami itt le volt írva. If you're, eating dust from Guru's birthplace, then you're not modest. Hogyha a guru születési helyéről port eszel, akkor nem vagy szerény. If you're publicly telling somebody
who your guru is, then you're not modest. Hogyha nyilvánosan elmondod valakinek, hogy ki a gurud, akkor nem vagy If you szerény. stand up when the guru comes, then you're not modest. Hogyha fölállsz, amikor jön a gurud, akkor nem vagy szerény. So yes, it's intimidation. Szóval ez megfélemlítés. And always ask, did Srila Prabhupada say this? És mindig kérdezzétek meg, hogy mondta ezt Srila Prabhupád? Or did he teach this? Tanította ezt? Then he says, and respect the mood of a guru-neutral community. És akkor, hogy tiszteljük egy guru semleges közösség hangulatát. Guru-neutral community. That was the first time I ever heard such a thing. Guru semleges közösség, most hallok ilyet először. I mean, what to speak of Srila Prabhupada, but even the GBC and Shastra, where does this guru-neutral community come from? A GBC-ről nem is beszélve, de még Srila Prabhupád, vagy írásaiban van, a Sástrában, honnan jön ez a guru semleges közösség? The Vedic culture is that, Prabhupada was saying, in a village, there's the guru, and he's not neutral. Everyone respects him as their teacher, as their spiritual mentor, as their spiritual guide, and they worship him as such. That was the community. Ugye a védikus dolog az volt, hogy ott volt a falu, és ott volt a guru, és mindenki tisztelte és dicsőítette őt, mint a lelki vezetőjük, és ez volt a közösség. And when there were many gurus, then they also received, and I will read how they receive respect and so on. És ha sok guru volt, akkor el fogom olvasni, hogy ők hogy kaptak tiszteletet. So this idea that guru neutral means no one should really show respect or have any interaction other than really in a very private environment with your guru. Tehát ez az egész elképzelés, hogy ez a guru semlegesség, ez azt jelenti, hogy nyilvánosan semmiféle tiszteletet nem mutatunk ki, sőt igazából nincs is kapcsolatunk a gurunkkal, csak egy ilyen nagyon privát közegben. Mood of a guru-neutral community. Guru semleges közösség then everyone hangulata. feels comfortable and accepted. Akkor mindenki kényelmesen és jól és elfogadottnak érzi magát. We don't have a guru-neutral community, but the devotees feel comfortable and accepted. Nekünk nincs guru semleges közösségünk, de a bakták kényelmesen érzik magukat, elfogadottnak érzik magukat. I don't want to intimidate you, but Nem akarlak megfélemlíteni titeket. is it okay? De igen? No? Nem? Yeah. So if you read Shastra, for instance, Vraja-dhāma gives the example of a gurus coexisting and so on, and how that goes on, generations. Hogyha olvassátok a Vraja-dhāmát például, és akkor ott vannak példák, hogy hogyan léteznek együtt guruk. Personally, I live in a community. It's not particularly guru-neutral, but at least I think that its devotees are generally quite comfortable and accepted. Mi egy olyan közösségben élünk, ami nem igazán guru semleges, de ugyanakkor a bakták, ők jól érzik magukat, és elfogadottnak érzik magukat. And very often I'm quite amazed, you know, that sometimes a new guest will walk in the temple. Tehát néha eléggé meglepődöm, hogy új vendégek belépnek a templomba. And say some senior devotee guru walks in. És mondjuk, hogy egy idősebb bakta vagy egy guru besétál. And everyone else offers obeisances. És mindenki más a hódolatát ajánlja. And that person will bow down also. És akkor az a személy is le fog borulni. Isn't it? You've seen that? Láttatok ilyet? Does it happen? For me, it's quite, you know, I didn't do that. Ez nekem elég meglepő, én nem csináltam ezt. When I first walked in,
amikor először besétáltam. So, especially in religious countries, in the West it means Christianity, it's not unusual for them to, the Pope kisses the ground. Tehát a vallásos országokban, ami itt nyugaton a kereszténységet jelenti, ez nem szokatlan, tehát a pápa megcsókolja a földet. And people, if they get to meet the Pope, then they kiss his hand. És az emberek, hogyha találkoznak a pápával, akkor kezet csókolnak neki. Or even a bishop and so on. Vagy még egy püspöknek is. Yeah, when I was still a little old, I had, my parents had acquaintances that the tradition, when the man came to meet the lady, he would kiss her hand. Még amikor kicsi voltam, akkor még volt ennek hagyománya, hogy amikor egy férfi egy nővel találkozott, akkor kezet csókolt neki. Kezit csókolom. Don't just say kezit csókolom, but you do kezit csókolom. Nem csak mondták, hogy kezit csókolom, hanem tényleg kezet is csókoltak. Kezit means hand and csókolom means kiss. Kiss. So you show respect. Így tiszteletet mutatnak. It was nice. Any respect is nice. Ez jó volt, mindenféle tisztelet jó. So, Samadarshana in relationship to gurus. I won't mention that here, but I will mention something. Samadarshana a gurukkal kapcsolatban, ezt most nem fogom itt említeni, de valamit fogok említeni. No, I'll wait till I get to a little later. De egy kicsit később. Okay, here's the fifth quote. Itt az 5. idézet. Extreme statements. Okay, this is the last. Ez az utolsó. And I'm only mentioning 2 points here. És itt csak 2 pontot fogok említeni. The community mood of Samadarshana regarding gurus is vital and effective for building devotional communities in the West. Observant preachers, who said? Observant preachers minimize the importance of any individual guru and focus on the needs of young devotees to develop appreciation for Srila Prabhupada. At such and such place, this approach has resulted in a community with disciples of 15 different gurus who live in a mood of harmony and cooperation. At such and such place, students and staff appreciate their gurus in private meetings with God brothers and God sisters. In public, they glorify Lord Krishna and Srila Prabhupada, which brings together all the devotees. So this is long, but I'm just going to bring out 2 points. Samadarshana regarding gurus. Samadarshana a gurukkal kapcsolatban. That means that we all see gurus the same. Ami azt jelenti, hogy az összes gurut egyformának látjuk, vagy egynek látjuk. Same here, same as anybody else. Itt úgy értve, hogy ugyanolyanak, mint bárki más. In other words, we're all people, so a guru is also a person, therefore just see him as a person. Szóval mindenki, tehát ugye mindenki ember, és akkor a guru is egy személy, és akkor ugyanolyan személy, mint a többiek. Now this is not how Krishna spoke this verse. De Krishna nem így mondta el ezt a Where verset. this Samadarshana comes from. Honnan jön ez a Samadarshana? Vidyavinil samprani, brahmani gavi hastani, sunichaiva sapakecha, pandita Samadarshana. Well, he's talking about a pandit, a learned person. Egy panditról, egy tanult személyről beszél. And what does the learned person see? He sees the soul in every different living entity. És mit lát egy tanult személy? A lelket látja minden élőlényben. That's Samadarshana. Ez a Samadarshana. It doesn't mean that you relegate all living entities. This is egalitarianism, that everyone's equal. Samadarshana, we see everyone equally. Ez nem ilyen egyenlőség filozófia, hogy mindenkit egyenlőnek látunk. It's a misapplication of philosophy.
Ez a filozófiának egy hibás alkalmazása. But to say that, you know, gurus are same as everybody else. Tehát azt mondani, hogy a guruk ugyanolyanok, mint bárki más. Policemen are the same as everybody else. A rendőrök is ugyanolyanok, mint bárki más. The cook is the same as everybody else. A szakács is ugyanolyan, mint bárki más. Everything all of a sudden just deteriorates. És akkor, hogyha ezt bevezetjük, akkor minden csak romlani kezd. You have nobody to feed you. Nem lesz, aki megetessen. You have nobody to keep law and order in society. Nem lesz, aki betartassa a törvényt és a rendet a társadalomban. So everybody's the same. It's a twisted ideology. Mindenki ugyanolyan, ez egy elferdült ideológia. Rather, Vaishnavas are meant to see oneness and difference. Hanem inkább a vaisnaváknak az egységet és a különbözőséget is látniuk kell. That's our philosophy. Yes. Oneness of soul, difference of body. Igen, a lélek egysége és a test különbözősége. Oneness of soul, difference of ashram. A lélek egysége és az ashram különbsége. Oneness of soul, difference of varna. A lélek egysége és a varna különbsége. So, oneness and difference. Szóval az egység és különbözőség. Yes, he's also a person, but he's a different person than me. Igen, ő is egy személy, de ő egy másmilyen személy, mint én. And he may be worthy. Somebody on the street comes up to me and say, "Hey, you're arrested." I don't pay any attention to him. És hogyha valaki oda jön hozzád az utcán, és azt mondja, hogy le vagy tartóztatva, akkor nem figyelsz oda rá. Someone tells me, if a policeman comes and says you're arrested, then you run. De ha egy rendőr jön oda, és mondja, hogy le vagy tartóztatva, akkor szaladsz. That's what we used to do. Legalábbis mi ezt csináltuk. Sometimes. Néha. Depends how old they were. Attól függ, hogy milyen öregek voltak. So, Srila Prabhupada did emphasize oneness, but here's the kind of oneness that Prabhupada emphasized. Tehát Srila Prabhupada tényleg hangsúlyozta az egységet, de ezt a fajta egységet hangsúlyozta. This is the business of the disciple, how to glorify the spiritual master, parampara. I glorify my spiritual master, you glorify your spiritual master. If we simply do that, glorify, then Krishna is glorified. This is what we learn. Ezt tanuljuk. Now, I'm going to read something probably you've never heard, and it's going to be a lengthy read. Most egy olyan dolgot fogok olvasni, amit valószínűleg soha nem hallottatok, és egy hosszas olvasmány lesz. And it's about making distinction between different classes, different people according to their seniority. És ez arról szól, hogy hogyan teszünk különbséget a különféle emberek között, annak függvényében, hogy mennyivel idősebbek vagy feljebb valók. You see some very interesting things, how even you don't even worship all gurus equally. Nagyon érdekes dolgokat lehet látni, hogy még a különféle gurukat sem egyenlően imádjuk. And interestingly, this quote will explain why it is that, for instance, the author of this document, why he sees like this. És érdekes módon ez el fogja magyarázni, hogy ennek a dokumentumnak a szerzője miért így látja a dolgokat. This is the idea of how to make distinctions and see difference, and how it is the duty of Vaishnavas to do that. Tehát ez elmagyarázza, hogy hogyan lássuk a különbséget, és hogy ez a baktáknak a kötelessége, hogy ezt megtegyék. And when they don't do that, they fall down. És amikor ezt nem teszik, meg leesnek. Okay. This book is called Krishna Bhajanamrita. Ezt a könyvet Krishna Bhajanamritának hívják. It's a small book, about 100 verses. Ez körülbelül 100 versből álló kis könyv.
I'm not reading all 100 verses. Nem olvasom el mind a 100 verset. But it's specifically answering certain questions. De választ ad bizonyos kérdésekre. Here the question is, how are gurus worshipped? És itt az a kérdés, hogy hogyan imádják a gurukat. It also answers the question of what happens when a guru falls down and how do you reject the spiritual master. És választ ad arra a kérdésre is, hogy mi történik, amikor leesik a lelki tanítómester, és hogy utasítasz el egy lelki tanítómestert. Okay, we won't discuss that. Erről nem fogunk beszélni. Okay, so now I'm starting here. It is true that the devotees are all equal. How can those material people of little intelligence who fear the beggar or devotee dressed in rags distinguish between the greater and lesser devotees? They do not distinguish between the power of a small fire and a huge fire. They consequently should treat all devotees equally. Will they die because of not recognizing the distinctions? Equal treatment is acceptable for them. So here he's talking about people who are not really very intelligent and who want to treat everybody equally. Itt olyan emberekről beszél, akik kevés intelligenciával rendelkeznek, és mindenkivel egyenlően akarnak bánni. So he says it's okay, for them it's okay because, you know, at least they're showing a certain degree of respect. És itt azt mondja, hogy ez nekik rendben van, mert legalább valamennyi tiszteletet mutatnak. But the devotees who are expert in their actions, who have developed special intelligence by hearing, seeing, and understanding, make distinctions of devotees having lesser and greater spiritual power. They know the lesser or greater power of Krishna in the body of a particular devotee. They treat the devotees in different ways because of their ability to distinguish the difference. They do not act though understanding the difference in devotees' potency. They are considered faulty. Excuse me. If they do not act though understanding the difference in a devotee's potency, they are considered faulty. When respecting or worshipping the lesser and greater devotees, they first worship the devotees of greater spiritual strength and then those of ordinary strength. So now here he's saying, but devotees who have heard, who have chanted, who have been trained and educated, who actually have intelligence, they should be able to see and know to what degree Krishna is present within the heart of a Vaishnava, and they should worship them and give respect accordingly. Tehát itt azt mondja, hogy azok a bakták, akik már japáztak és képzettek, azoknak fel kell ismernie, hogy milyen mértékben van jelen Krishna egy Vaishnavában, és annak megfelelően kell imádniuk. Read this carefully. If devotees of lesser power, being without intelligence, become angry on seeing the worship of devotees of greater power and influence, their own power will be destroyed by the power of the great devotees. So here there are two categories of devotees being made. Those who are less advanced and those who are more advanced. And if those who are on the less advanced become angry to see that those who are more advanced are worshipped in a different way, then that's bad for them.
Itt kétféle kategóriaiba említ, akik kevésbé fejlettek, és akik jobban, akik fejlettebbek. És hogyha azok, akik kevésbé fejlettek, azok mérgesek lesznek, hogy a fejlettebb baktákat másféle módon jobban imádják, az rossz nekik. Tehát ez nem jó nekik. If well-known, serious devotees, expert in their treatment of others, who know everything, do not act in this way, though have knowledge, they are destroyed. By distinguishing the lesser and greater they live. So here it says, but if someone is actually very advanced, and still he doesn't act in the right way, then he says they're destroyed. Their responsibility is distinguishing the lesser and the greater. Szóval így azt mondja, hogy ha valaki viszont fejlett és tudása van, és mégis így cselekszik, hogy nem tesz különbséget, akkor az tönkre fog menni. Tehát az ő felelősségük, hogy különbséget tegyenek a nagyobb és a kisebb között. All devotees are gurus. The diksha and shiksha gurus are special. This is Shastra. By the way, this is Narahari Chakravarti. So. Ez Shastra. Tehát egyébként ez Narahari Chakravarti, aki ezt mondja. All devotees are gurus. The diksha and shiksha gurus are special. Now, this is not samadarshana. We're saying that they're special. How should one treat them? One should follow their orders. If they are both of lesser spiritual strength, one may learn special teachings from the mouth of other great devotees and then offer that knowledge to the guru. Knowledge may be learned from many gurus, but one should not ignore the Diksha Guru and primary Shiksha Guru. There's another separate topic. Szóval ez nem szamadarsina, és van egy másik külön téma. Of how if one's own guru is not sufficiently advanced, how he or she may take guidance from somebody who's more advanced. Hogyha valakinek a guruja nem elég fejlett, akkor hogyan tud elfogadni útmutatást valakitől, aki fejlettebb? In any case, here it's very clear that there's a distinction being made between devotees in general and devotees acting in the capacity of Diksha and Shiksha Guru. Minden esetre itt nagyon világos, hogy különbséget tesz a bakták általános tömege között, és azok között, akik Diksha és Shiksha guruként funkcionálnak. You know, we have a habit of calling anyone who gives Shiksha a Shiksha Guru. Van egy szokásunk, hogy bárkit, aki siksát ad, a Shiksha gurunak hívjuk. And in one sense that's correct. És egy szempontból ez helyes. But the strict meaning of Shiksha Guru in Gaudiya culture, de a Gaudiya kultúrában a Shiksha Guru szigorú jelentése is that person who, if it's not your Diksha Guru, it may be your Diksha Guru. Tehát hogy az a személy, hogyha nem a Diksha Gurud, mert lehet, hogy a Diksha Gurud, who is giving you guidance on your swarup and how to cultivate your eternal relationship with Krishna. Az a személy, aki útmutatást ad a szvarupáddal kapcsolatban, és hogy hogyan kultiváld a Krishnával való örök kapcsolatodat. It's not somebody who's solving marital problems. Ez nem az, aki a házassági problémáidat oldja meg. Or even necessarily just teaching those things which are already in the books. Vagy akár csak azokat a dolgokat tanítja, amik már benne vannak a könyvekben. That's a different topic. De ez egy másik téma. Okay. Therefore, in all cases, one must worship the Guru and all the devotees as both are worthy of worship, but one must serve the Guru especially with body, mind, and words. So there's again making a distinction. Szóval itt megint különbséget tesz. So it's saying that yes, you should worship everybody, but the worship is not the same. Itt azt mondja, hogy igen, mindenkit imádni kell, de nem ugyanolyan az imádat. While doing service
if others disregard one's guru, one should take the side of one's guru, since the guru is the prominent person. This says that if someone's criticizing the spiritual master, a disciple, if someone is criticizing the spiritual master, or there's a disagreement, a disciple's natural position is to side with the guru. Azt mondja, hogy ha valaki kritizálja a lelki tanítómestert, vagy valamiféle egyetnemértés van, akkor a tanítvány természetes módon a guru oldalára áll. He said, why? Because he's the prominent person. Miért? Mert ő a kiemelkedő személy. At least in that devotee's life. Legalábbis annak a baktának az életében. So this is interesting, isn't it? Érdekes, nem? Look, the father is like the guru. His older and younger brothers are also gurus. But the father of one's father, or a great relative worthy of greater respect, is also guru, but his worship should be double that of the father. This is well known amongst the virtuous people. In other words, you're supposed to give twice as much respect to your grandfather as you give to your father. Más szóval kétszer annyi tiszteletet kell adnod a nagyapádnak, mint az apádnak. Not equal. Nem egyenlő. And if the grandfather's brother comes in, then you give him twice the respect you give your father. És hogyha a nagyapának a testvére, vagy a bátyja érkezik, akkor neki is kétszer akkora tiszteletet adsz, mint az apádnak. How do you give twice as much respect? Hogy adsz kétszer akkora tiszteletet? One way is you seat your father on a lower chair and you seat them on a higher chair. Az egyik mondja, hogy az apát egy alacsonyabb székre ülteted, a nagyapát pedig egy magasabbra. One is that you give your father this much prasadam and you give them that much prasadam. Az apukádnak ennyi prasadamot adsz, és a nagyapádnak meg dupla annyit. Distinguishing the powerful and the lesser devotees is the life of the devotee. All should act according to this principle, hearing from the guru or by one's intelligence. That is the method. Devotees should accept themselves as the servant of the guru and devotees. That is the highest dharma. Is that a little different than what we've been hearing up to now? Kicsit más ez, mint amit eddig hallottunk? But it also has a different effect. It has the ring of truth. De más a hatása is úgy hangzik, mint az igazság. So distinguishing the powerful and the lesser is the life of the devotee. There's no samadarshana here. All should act according to this principle. Either you learn it from your guru or by your intelligence. Devotees should accept themselves as the servant of the guru and devotees. This is the highest dharma. So this whole idea of bringing down is such a depressing thing, as opposed to this being such an elevating thing. Ez az egész elképzelés, hogy le kell húzni mindent, ez annyira ilyen depresszív, és ez pedig ugye mindenkit felemel. And if your father sits on a smaller chair and your grandfather sits on a big chair, is your father going to get upset with you? És hogyha az apád egy alacsonyabb széken ül, a nagyapád pedig egy magasabb széken, akkor kibukik majd rád az apád? Not when that is the culture. Nem, amikor ez a kultúra. Then he will praise you. Akkor meg fog dicsérni. Our idea is to learn Vedic, but actually our idea is to learn Vaishnava culture. Tehát nekünk, mi szeretnénk megtanulni a védikusat, de igazából a Vaishnava kultúrát szeretnénk megtanulni. This is Vaishnava culture. Ez a Vaishnava kultúra. How do Vaishnavas deal? This other thing is not Vaishnava culture. Hogy hogyan élnek a Vaishnavák, ez a másik dolog, nem Vaishnava kultúra. This is the Malecha Rakshasa culture that's being taught in the world today. Ez az a Mlecha és Rákshasa kultúra, amit ma a világon tanítanak. So that
8-year-old children in school, they're being taught, it doesn't matter what body you have, whether you're a boy or a girl, it's how you feel. 8 éves gyerekeknek azt tanítják az iskolában, hogy mindegy, hogy milyen tested van, fiú vagy lány, az számít, hogy érzed magad, minek érzed magad. This is school. Ez az iskola. And you can't stop it. És nem tudod megállítani. And if you're a boy, but you feel like a girl, when you're 11 years old, you can have, you can have a whole sex change. Hogyha fiú vagy, de lánynak érzed magad, akkor 11 évesen egy átműtetteted magad. Anyway, but this is the culture where all of this is coming from, and that everybody's equal. Ez az a kultúra, amiből mindez jön, és akkor mindenki egyenlő. And that women should do the same thing as men, and men should do the same thing as women. És a nőknek ugyanazt kell csinálni, mint a férfiaknak, és a férfiaknak ugyanazt, mint a nőknek. And everyone should be able to do anything. És mindenki képes kell, hogy legyen bármire. So, yes, we were all the way back there where he was focusing on the needs of the young devotees, that this guru neutral, this was not guru neutral society. Volt itt az elején, hogy a fiatal bakták igényeire kell összpontosítani, és ilyen gurusemlegesnek kell lenni, de ez itt nem egy gurusemleges társadalom. Focus on the needs of young devotees. Yes, we should, which means that we should actually teach them the principles of respect. Tehát, hogy a fiatal bakták igényeire kell összpontosítani, igen, erre szükség van, ami azt jelenti, hogy tanítsuk meg nekik a tisztelet elveit. Because it's not taught. Mert nem tanítják. So there was this idea that we see respect of gurus, of seniors. Ez, hogy látjuk, hogy a gurukat és az idősebbeket hogy tisztelik. Of the 64 items of devotional service. Az odaadó szolgálat 64 eleméből. 14th, one should also stand up before the deity and the spiritual master just to show them respect. Well, I don't know. Fel kell állnunk előtt, a 14. Fel kell állni a lelki tanítómester és a múrti iránt előtt. This is public, this is in a temple, that's what it says. Ez nyilvános, ez a templomban van, és ezt kell tenni. It isn't that, Samadarshana, we're all people and we just behave, like everybody's all the same. Nem úgy van, hogy akkor Samadarshana, és akkor úgy viselkedünk, mintha mindenki ugyanolyan lenne. Which will mean, if it doesn't already mean, that women shouldn't sit on this side and men sit on this side. Everyone should just sit wherever they want. Ami azt jelenteni, hogy hát akkor nem kéne, hogy a férfiak egyik oldalon üljenek, a hölgyek meg a másikon, mindenki csak üljön, ahol akar. This is what I wanted to mention earlier about this idea of what suits the needs of devotees. Ezt akartam említeni korábban, hogy van ez a gondolat, hogy akkor ami a bakták igényeitnek megfelel. And when I mentioned it to Devamrita Maharaj, she jumped up and almost hit the roof in bliss. És amikor ezt megemlítettem Devamrita Maharajnak, akkor átugrott, hogy majdnem beverte a fejét a plafonba. It's certainly not something that's going to be appreciated by everybody. Tehát annyira örült, és ez biztos, hogy nem fogja mindenki értékelni. When we were preaching as young devotees, amikor mi prédikáltunk fiatal baktákként, we preached about Krishna, akkor Krishnáról prédikáltunk, and we preached about Prabhupada. És Prabhupádról is prédikáltunk. It wasn't a guru neutral position. We weren't preaching about Prabhupada because of the founder Acharya. We never heard of that at that time. Nem volt guru semleges a helyzet, és nem azért prédikáltunk Prabhupádról, mert ő volt az alapító ácsárja, akkor arról még nem hallottunk soha. And
Because we preach that here is the living example of Krishna consciousness. Hanem úgy prédikáltunk, hogy itt van a Krishna tudatnak az élő példája. Here is a pure devotee. Itt egy tiszta bakta. And devotees came. We made many devotees. És sok bakta jött így. After Prabhupada's disappearance, there was the zonal acharya. A Prabhupád eltávozása után volt a zóna ácsárja. A system which certainly had its excesses and faults. Aminek minden bizonnyal megvoltak a túlzásai és hibái. But aside from that, then we also preached about a person. De akkor is egy személyről prédikáltunk. Living person. Egy élő személyről. And obviously we preached about Prabhupada, and we made devotees. Nyilvánvalóan Prabhupádról is beszéltünk, de így csináltunk baktákat. Krishna was here 5,000 years ago. Krishna itt volt 5000 évvel ezelőtt. But without his representative as guru and in his murti form, there wouldn't be any devotees in the world. De hogyha nem lennének a guruk és a murti formája, akkor nem lennének bakták sehol a világon. People are not interested in an institution. Az embereket nem érdeklik a szervezetek. Especially in our day today. Főleg manapság. And they're not so much even interested, even if you tell them, yes, here's Srila Prabhupada, they will certainly appreciate him in all the ways that he should be appreciated. És hogyha jönnek, és itt van Srila Prabhupád, akkor minden bizonnyal értékelni fogják minden módon, ahogy értékelni kell őt. But they want to know, show me the person that's evidence that Krishna consciousness works. De tudni akarják, azt mondják, hogy mutasd meg azt a bizonyítékot, mutasd meg azt a személyt, aki bizonyítja, hogy működik a Krishna tudat. It's like Christianity. Everyone points to Jesus Christ as the perfect person because there's so many few perfect persons after him. Mint a kereszténységben mindenki Jézusra mutogat, mint a tökéletes személy, mert annyira kevés tökéletes személy jött utána. So that's what devotees want, and that's what devotees need. Szóval ezt akarják a bakták, és erre van szükségük. They need living guides. Living guides. Hogy élő vezetőkre van szükségük. Living guides who explain you what the founder Acharya said, what he wanted. Olyan vezetőkre, akik elmagyarázzák nekik, hogy mit akart az alapító ácsárja. Miért kéne egyáltalán guru? There's the Bhagavad Gita. Ott a Bhagavad Gita. Because we need gurus to explain the Bhagavad Gita. Mert szükségünk van gurukra, hogy elmagyarázzák a Bhagavad Gitát. Otherwise, it's perfect. Különben ez tökéletes. So, yes, when you have living gurus, then you drive certain projects. És amikor vannak élő guruk, akkor nekik vannak projektjeik. Inspires book distribution, Vaisheshika Prabhu inspires book distribution. You can elaborate further on Srila Prabhupada's books. People write books, they lead kirtans. Az inspirációt ad, inspirálják a könyvosztást, mint ahogy Vaisheshika Prabhu inspirálja a könyvosztást, kifejtik Srila Prabhupád tanításait, kirtanokat vezetnek. And you can't argue with it. És nem lehet ezzel vitatkozni. They enthuse devotees. Lelkesítik a baktákat. What are you going to do? Argue with that? That's a fact. Ez egy tény. So these are some of the ways that gurus in our life spread Krishna consciousness. Ez néhány módja annak, ahogy az élő guruk terjesztik a Krishna tudatot. And you wonderful devotees, we are coming to an end with our conclusion. És csodálatos bakták, most elértünk a végére és a végkövetkeztetéshez. So could say many things. Lehetne sok mindent mondani. But the point is that in the mood of elevating Srila Prabhupada, what we're doing is actually we're minimizing Prabhupada and we're minimizing Guru. De ez a módszer, hogyha így akarjuk felemelni Srila Prabhupádot, akkor valójában minimalizáljuk őt és a gurukat is.
what we're saying is that Srila Prabhupada teachings, books, personal association couldn't elevate somebody to fit into what we read from Krishna Bhajanamrita. Mert igazából ezzel azt mondjuk, hogy Srila Prabhupád könyvei, tanításai, azok nem voltak elegek ahhoz, hogy felemeljenek valakit arra a szintre, hogy alkalmas legyen arra, amit a Krishna Bhajanamritában olvastunk. And as I mentioned the last time, technically speaking, there's no worship of the guru allowed in the temple room. Tehát, ahogy már mondtam, gyakorlatilag a guru imádata belettiltva a templom szobában. Except for Vyas Puja. Kivéve Vyasa Puját. Which personally I agree with. I think this is Srila Prabhupada's place. Amivel személy szerint egyetértek, mert ez Srila Prabhupádnak a helye. However, temple room is only one part of the temple. De a templom szoba az csak a templom egyik része. And receptions, foot bathing, generally they're sort of frowned upon as being excessive. Általában, amikor így fogadjuk a lelki tanítómestereket, vagy megmossuk a lábukat, azt így lenézik, és így túlzónak tartják. In India, if a Vaishnava walks into a village, people will come out and wash your feet. Indiában, ha egy Vaishnava besétál egy faluba, az emberek ki fognak jönni és megmossák a lábadat. It's like saying hello. Ez olyan, mint hogy köszönnék neki. It's like banning saying hello. Olyan, mint a betiltanád a köszönést. In our culture. Mintha a mi kultúránkban betiltanád a köszönést. Provided that we really want to have a culture. Feltéve, hogy akarod, hogy legyen valamiféle kultúra. This damage shouldn't be allowed, and with this idea of hiding the spiritual master is going too far in terms of finding a proper balance. Tehát ezt a rombolást nem kéne megengedni, és ez az elképzelés, hogy elrejtsük a lelki tanítómestert, ez túlmutat azon, mint hogy egyensúlyt hozzunk létre. Yes, Diksha gurus, Shiksha gurus make mistakes. Sometimes they cause headaches for the society, but that's the difficulty that comes along with this whole concept of two absolute authorities. Who is more absolute? Igen, a diksaguruknak nem kéne hibázni, és ez fejfájást okoz az intézmény szempontjából, de hát ez az a fejfájás, ami azzal jár, hogy két abszolút autoritás van, hogy ki az abszolútabb. The guru has to be absolute for his disciples. A gurunak abszolútnak kell lenni a tanítványai számára. And the guru has to be under the absolute authority of the GBC and its GBC secretaries. És a gurunak pedig a GBC és a GBC titkárok abszolút autoritása alatt kell állnia. Some people will argue philosophically that makes him relative. That makes? Some people argue that will make him relative. Hogy vannak olyanok, akik úgy vitáznak, hogy ez őt relatívvá fogja tenni. So how can you make an absolute person relative, subordinate to some managerial body? Hogy tehetsz egy abszolút személyt relatívvá alárendelté egy vezető testületnek? That's really the major question. Ez egy fontos kérdés. Go this way, I go that way. You completely neutralize the guru, and then they're just like everybody else under the authority of the institution. Ez teljesen semlegesítheti a gurut, és akkor tényleg csak olyanok lesznek, mint mindenki más így az intézmény keretein belül. But then guru-disciple doesn't work. De akkor nem működik a guru tanítvány. And what we do have, and did have as a problem, is when the gurus act quite independent of the society. They're not accountable, and yet at the same time they benefit from the society.
És aztán van az a probléma, ami volt és van is, hogy a guruk elég függetlenül cselekszenek az intézménytől, nem felelősségre vonhatóak, ugyanakkor megkapják azokat az előnyöket, amik az intézménnyel járnak. It's going on. Ez történik. So gurus get the benefit of money, disciples, but no accountability. Tehát a guruk megkapják a pénz és a tanítványokkal járó előnyt, de nem felelősségre vonhatóak, vagy elszámolhatóak. And it impoverishes ISKCON and takes away manpower from doing what we should be doing. És ez szegényebbé teszi az iszkont, és elvesz ember erőforrást attól, amit valóban tennünk kéne. So balance, we've got to get this balance. Szóval egyensúlyt kell létrehozni. This effort has also been balance, what was presented from this hiding the guru. Tehát úgy gondolom, hogy itt is az volt a törekvés, hogy egyensúly jöjjön létre, amikor bevezették ezt a guru elrejtésének az elvét. And I'm just making this presentation with the hope of, bringing it back a little more. És ezt a prezentációt azért hoztam létre, hogy egy kicsit ezt az egyensúlyt visszaállítsam. Sometimes ISKCON's going too far. Néha az iszkon túlságosan elbillen egyik irányba. And then with things like female diksha gurus, then it's like going in completely in the wrong direction. És aztán más dolgokkal, mint a női diksha guruk pedig teljesen rossz irányba megy. I don't know what Hungarian what you have, but it makes us a laughing stock in the eyes of Gaudiya Vaishnavas. Ez így nevetségtárgyává tesz minket a Gaudiya Vaishnavizmus szemében. So, I don't think the idea is about hide your guru. What it sounds like is lock your guru in a box. Mert, és azt gondolom, hogy itt nem az, tehát itt ahogy ez kinéz, ez a rejtsük el a gurunkat, ez igazából, hogy zárjuk be egy dobozba. In Hungary you have that jack in the beanbox, you open the box, the boing, it jumps out. Van ez, amikor így kinyitsz egy dobozt, és egy ilyen rugós bohóc így kiugrik belőle. Yeah. Tudom, mi a neve? So it's like that. The guru's in a box, and then, you go to a secret place, you open the boing. Tehát így van, hogy a guru benne van egy dobozban, és akkor valami titkos helyre elbújsz, kinyitod, és akkor így kiugrik. So I would really suggest that the guru-disciple course extract this gopayed, gurum ātmanaḥ. The mantra, its explanation, the whole idea should just be taken out. Szóval igazából azt javaslom, hogy a guru tanítvány kurzusból vegyék ki ezt az egész mantrát és az egész magyarázatát. You could try to footnote it, but you can't footnote the word hide. Tehát, hogy lehet így lábjegyzetbe rakni esetleg, de ezt az elrejteni szót, ezt nem igazán tudjuk lábjegyzetelni. Hide means hide. De az, hogy elrejteni, az azt jelenti, hogy elrejteni. Get ready. Okay, and I conclude with a short quote from Prabhupada. Egy rövid idézettel fejezem be Prabhupádtól. This is what Prabhupada said about worship of Guru. Ezt mondta Prabhupád a guru imádatáról. This is from Hari Sauri's diary. Hari Sauri Prabhu naplójából. Tamal Krishna Maharaj came to Prabhupada with a doubt he had about work going on in New Vrindavan. He wanted to know whether it was all right that Kirtananda Maharaj was expending so much money and energy on building the palace. Surely this was at the expense of book distribution, he suggested. Srila Prabhupada assured him it was proper. No, it is all right. He is doing it as an offering to his guru. Now, as far as I know, and I've read and heard that, and I think from Tamal Krishna Maharaj himself, that it goes further. He says, no, it's all right. He's doing it as an offering to his guru. There's no limit as to how much one can actually glorify the spiritual master.
Amennyire tudom, és Tamil Krishna Maharajtól személyesen hallottam, ez folytatódik, hogy a gurujának való felajánlásként teszi, hogy nincs határa annak, hogy mennyire lehet a lelki tanítómestert dicsőíteni. Thank you very much. You've been very patient. Köszönöm szépen, nagyon türelmesek voltatok. Srila Prabhupada ki jai. Ugyanazt a dalamot, kirtan dalamot. 1, 2, 3. Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Jai Shri Radha Sundar ki Jai. Still on? Hare Krishna, if you're there. Devotees in UK, see you next week. Hare Krishna. Hari-bhakti-vilāsa ki jai. Hát sokkal lelkesebb egy 3 óra kirtan, mint